Az a nap, amikor betöltöttem a 18-at, nem hozott magával ünneplést, csak hűvös csendet. Az apám szavai, amiket aznap hallottam, örökre beleégtek az emlékezetembe. Te egy hiba voltál. Anyám nem vitatkozott, csak hosszan nézett rám, mintha azon tűnődne, valóban így van-e, aztán halkan súgta, hogy soha nem kellett volna megszületnem. A szavak súlya, mint egy nehéz köd, nehezedett rám. Ahogy kiléptem az ajtón, éreztem, hogy egy új fejezet kezdődik, de nem úgy, ahogy azt egy 18 évesnek kellene. Nem volt torta, nem égett gyertya, csak a ház ajtajának csapódása mögöttem, ami végleg bezárta a múltam kapuját. Üres zsebbel, névtelenül, otthontalanul távoztam. Azt hittem, hogy itt ér véget a történetem, ezen a hideg, elfeledett járdán. De ekkor egy idegen megállt mellettem. Nem sajnálkozva nézett rám, nem félt tőlem, csak figyelt, és nem nézett el, ahogy a többiek szoktak. Ebből a pillanatból valami megváltozott. Amikor végre megszólalt, az életem soha többé nem volt ugyanaz. Mindig is úgy éreztem, hogy a ház kicsi, különösen a fontos napokon, születésnapokon, ünnepeken, minden olyan pillanatban, ami megérdemelt volna egy mosolyt vagy egy elismerő szót. Aznap reggel sem volt más. A folyosón csend honolt, ami szinte nyomást gyakorolt a fülemre. Tudtam, hogy a születésnapom van, mert hetek óta ezzel foglalkoztam, nem azért, mert bárki is említette volna. A falon lógó naptárban a dátumot a saját, apró, óvatos írásommal jelöltem meg, mintha féltem volna, hogy túl nagy helyet foglalok el a világban. Claire, írtam oda, szinte félve. Csendben haladtam át a konyhán, mint mindig, hogy ne vonjam magamra a figyelmet. A bácsám cuccai mindenhol ott hevertek, a kabátja egy széken, a táskája az ajtó mellett, mindezek az ő életének nyomai voltak. Az én helyem csak egy keskeny csík volt a pulton, ahol csupán a szükséges dolgaimat tartottam. Amikor belépett, a szüleim hangja hirtelen megváltozott, mintha akaratlanul is magukra vonultak volna. Amikor megszólaltam, a szoba mintha összeszorult volna, mintha valami rosszat tettem volna azzal, hogy kinyitottam a számat. Ez a minta már olyan régóta élt bennem, amióta csak emlékszem. Ő volt az, akiről mindig aggódtak, akinek a hibáit fázisként magyarázták, míg engem a figyelmetlenségem miatt kritizáltak. A kedvenc gyerek soha nem volt kimondva, de minden pillantásban, döntésben és csendben ott lappangott, ami a nevem után következett. Aznap reggel próbáltam nem várni semmit, mert a várakozás veszélyes volt. Mégis, csendesen, bolond módjára reméltem, hogy a 18. éven más lesz, hogy talán egy kis elismerést kapok, egy mondatot, egy pillanatot, ami azt jelzi, hogy eddig kitartottam. Az asztalnál ültünk hárman, míg a bátyám sietve befalta a reggeliét és panaszkodott, hogy elkésik. Apám figyelmetlenül bólintott, már a telefonja képernyőjén járt, míg anyám figyelt rá, olyan figyelemmel, amit megtanultam, hogy ne kívánjak. Senki nem nézett rám. Az óra egyenletesen járt, közömbösen. Amikor a bátyám elment, a csend ismét letelepedett körénk. Ekkor az apám klérd a torkát, és azt mondta, beszélnünk kell. A szavak ismerősek voltak, de a hangulat, amely körülvette őket, valami új kezdetét jelezte. Következő lépésként apám hangja mélyen és nyugodtan csengett a szobában, mintha csak egy régóta cipelt tényt mondana ki. Te egy hiba voltál. Szavai, mint egy súlyos kő, hullottak közénk, teljességgel és véglegesen, nem kértek vitát, nem igényeltek bizonyítékot, egyszerűen ott voltak. Megfordultam anyám felé, várva, hogy közbeszól, hogy enyhítse a szavakat, hogy bármit mondjon, ami kevésbé tenné ezt véglegessé. De ő csak nézett rám, hosszú pillantással, ahogyan az emberek néznek egy megoldott problémára. Aztán közelebb hajolt, halkabbra vette a hangját, és súgta, hogy sosem lettem volna szabad. A nevemet mondta ki, egyedül, érzelem nélkül. Claire. Vannak szavak, amelyek nem azért visszhangoznak, mert hangosak, hanem mert nincs hová menniük. Betöltötték a szobát,
a mellkasomra nehezettek, és nehéz volt lélegezni. Vártam a folytatásra, az indoklásra, arra, hogy ez az egész miként nyer értelmet, de semmi sem érkezett. Ehelyett apám azt mondta, elég nagy vagyok ahhoz, hogy egyedül is boldoguljak, hogy itt az idő, hogy így lesz jobb. De kinek lesz jobb? Ezt nem vitattuk meg. Ott álltam, tanácstalanul, nem tudva, mit kezdjek a kezeimmel, az arcommal, a ténnyel, hogy az életemet csupán egy következtetésre redukálták, amiről nem is tudtam. A bátyám nem volt ott, hogy hallja, sosem volt, amikor számított. Egy pillanatra elgondolkodtam, mit mondana, ha itt lenne, de aztán rájöttem, nem számít. A csend mindig is az ő választása volt. Bementem a szobámba, és pakolni kezdtem, ami csak ment. Nem tartott sokáig, amikor úgy nősz fel, hogy megtanulod, nem igényelhetsz olyan teret, ami nem a tiéd, nem sok mindened marad. Egy csereruhát, a dokumentumaimat, néhány dolgot, ami igazolta, hogy létezem olyan helyeken, amik nem ez a ház. Megálltam egyszer egy régi tárgy felett, amit gyerekkorom óta őrizgettem, de végül visszatettem. Vannak dolgok, amik a múlté, még akkor is, ha a múlt nem akar téged. Senki sem követett, senki sem kérdezte, hová megyek. Az ajtó mögöttem úgy csukódott be, mintha megerősítette volna a már eldöntöttet. Egy pillanatra a teraszon álltam, várva, hogy valaki, valahonnan hívja a nevem. Claire. De ez nem történt meg. Az utca csendesebb volt, mint vártam, autók haladtak el, az emberek folytatták az életüket. Irány nélkül sétáltam, mert az irányhoz lehetőségek kellenek, amik nekem nem voltak. A telefonomon néhány név villogott. Próbáltam az egyiket, de csak a hangpostáig jutottam. Aztán egy másikat hívtam, egy udvarias bocsánatkérés következett, valami arról, hogy nem tud segíteni. Se harag, se kegyetlenség, csak távolság. Ahogy a nap telt, mindezek súlya egyre inkább rám nehezedett. 18, az a kor, amit mindenki az új kezdetek szimbólumának tekint, számomra azonban úgy tűnt, mint egy felkészületlen vég. Megszámoltam, mennyi pénzem van, és amikor ez csak rosszabbá tette a helyzetet, abba hagytam. Keresni kezdtem egy helyet, ahol nem figyelnek rám, ahol gondolkodhatok anélkül, hogy olyan kérdéseket tennének fel, amikre nem tudnék válaszolni. A házra gondoltam, ahonnan éppen távoztam, arra, mennyire könnyen tudtak eltüntetni, és hogy az én hiányom mennyire egyszerűsíti az életüket. Többé nem kell feszülnie, nem kell magyarázkodni, többé nem vagyok Claire. Volt egy pillanat, csendes és veszélyes, amikor a gondolatok, amelyek gyötörtek, egyre inkább eluralkodtak rajtam. Vajon tényleg tévedtek? Az én létezésem csupán hiba volt, egy bonyodalom, ami sosem illett a megálmodott tervbe. Ijesztő volt belegondolni, hogy azok, akik az életet adták nekem, sosem szántak a világba. Hogy talán csak kölcsönvett időben élek, várva, hogy valaki észrevegye a tévedést és helyrehozza azt. Ahogy azután a délután átváltott estébe, a fények is megváltoztak, a levegő hűvösebb lett. Szorosabban öleltem magamhoz a kabátomat, próbálva a jelenben maradni, nem hagyni, hogy a gondolataim elnyeljenek. Megnyugtattam magam, hogy csak túl kell élnem az éjszakát, és holnap talán találok valami megoldást. A túlélés nem kellett, hogy elegáns legyen, elég, ha elegendő. Az első néhány utcát homályosan jártam be, a jól ismert helyek hirtelen idegennek tűntek. Minden egyes ház emlékeztetett arra, hogy emberek vannak odabent, vacsoráznak, vitatkoznak, nevetnek, léteznek olyan módon, ami engem nem foglalt magában. A zsebembe nyúltam, és megéreztem a telefonom vékony körvonalát, ami nehezebbnek tűnt, mint kellett volna, hiszen azt a törékeny szálat képviselte, ami összekötött azokkal, akik tudták a nevemet. Megálltam egy pillanatra, hogy átnézzem a névjegyzékemet, habozva, mielőtt az első névre koppintottam. A hívás zúgása végigfutott, majd végül magától megszűnt. Üzenetet nem hagytam, mert megnyugtattam magam, hogy ők biztosan elfoglaltak,
és hogy ez nem jelent semmit. Próbáltam egy másik számot is, egy valakit, akinek egyszer segítettem a házi feladatában, akit megbízhatónak tituláltak, ami akkor dicséretnek tűnt. Most, amikor felvette, a hangja udvarias volt, de távolságtartó, mintha a lábát az ajtónál tartotta volna, készen arra, hogy gyorsan távozzon. Elmondtam annyit, hogy érthető legyen, de nem annyit, hogy kétségbeesettnek tűnjek. Volt egy szünet, majd egy bocsánatkérés érkezett, mintha már régóta várta volna, hogy kicsússzon az ajkán. Azt mondták, sajnálják, hogy nem tudnak segíteni, hogy nem ez a megfelelő idő, talán más valaki jobb lenne. Mielőtt a beszélgetés kínossá válhatott volna, megköszöntem, és én bontottam a vonalat. Fontosnak éreztem, hogy ne én legyek az, aki leteszi a telefont. Több hívást már nem indítottam. 2 kísérlet elegendő volt ahhoz, hogy megtanuljam, mi vár rám. Senki sem volt kegyetlen, senki sem csapta be az ajtót előttem, egyszerűen csak nem nyitották ki azt. Ebben a fajta elutasításban egy különös magány rejlik, ami nem hagy mögöttem gonosztevőt, csupán egy sor észszerű döntést, ami nem tartalmazott engem. Mire a nap alacsonyabbra süllyedt, az igazság tompa súlyként telepedett rám, elhagytak a családom, és most 18 évesen nem volt hova mennem, csak előre, a következő ismeretlen felé. Megtaláltam egy padot egy épületek melletti sétányon, ahol az emberek céltudatosan mozogtak, ahol beleolvadhattam a háttérbe, és senki nem vette észre, hogy túl sokáig ülök. Újra átnéztem a táskámat, mintha valami csodával határos módon megszaporodott volna, amíg nem néztem. Néhány apró dollár, a személyi igazolványom, pár dolog, ami bizonyította, ki vagyok, de nem azt, hova tartozom. Nincs terv, nincs biztonsági háló. Próbáltam praktikus gondolkodásmódra váltani, mert a pánik energiát pazarol, és az energia most nagyon drága volt. Ahogy a város fényei egyre inkább megjelentek az éjszakában, egy különös érzés kerekedett fel bennem. Az utcákon emberek sétáltak, magabiztosan elfoglalták a helyeiket, mintha ez a világ természetes rendje lenne. Én viszont, akinek már nem volt otthona, akit a sors elhagyott, a menedék keresésére indultam. Keresnem kellett egy olyan helyet, ahol senki sem figyel, ahol nem kérdeznek, ahol az éjszaka csendjében elbújhatok a világ elől. Az este közeledtével a gondolataim egyre inkább a biztonság és a kényelem határvonalán mozogtak. A város néha olyan választásokat kínál, amelyek nem is igazi választások. Ahogy figyeltem az embereket, akik gondtalanul ültek le a kávézók teraszain vagy támaszkodtak a falakra, tudtam, hogy nekem is döntenem kell. Kiválasztottam egy helyet, ami elég látható volt ahhoz, hogy biztonságban érezzem magam, de mégis elég jelentéktelen ahhoz, hogy senki ne figyeljen rám. Ott ültem, behúzódva, mintha a világ elől akarnék eltűnni, próbálva a lehető legkisebb helyet elfoglalni. Ekkor realizáltam, hogy az életem nagy részét azzal töltöttem, hogy ezt a készséget gyakoroltam. Az a felismerés, ami ezt követte, éles és kellemetlen volt, de nem tudtam figyelmen kívül hagyni. Az elhagyatottság nem azt jelentette, hogy haszontalan vagyok, hanem azt, hogy nem választottak engem. Ez a különbség sokkal fontosabb volt, mint szerettem volna. A haszontalan dolgokat kidobják, mert nincs rájuk szükség, míg az elhagyottakat azért hagyják hátra, mert valaki úgy döntött, hogy nem illenek a képbe. A kérdés, ami belülről feltörni kezdett, halk, de kitartó volt, ha a saját családom sem tartott meg, ha azok, akiknek a védelmét kellett volna nyújtaniuk, habozás nélkül elengedtek, akkor hogyan tudnám magam összetartani? A testvérem arca váratlanul megjelent a gondolataimban. Nem dühöt, hanem a közömbösség és a különbség érzését hozta magával. Ő most otthon lenne, vacsoráról panaszkodva, olyan kérdéseket feltevő, amelyekre válaszolnak, és amelyeket figyelmesen néznek, tudva, hogy ő fontos. Azt a helyet, ahol aludhat az éjjel, nem kellett volna megkérdőjeleznie. Nem irigyeltem őt, inkább a közöttünk lévő különbséget ismertem fel egyfajta hideg világossággal. Nem azért dobtak ki, mert valami megbocsáthatatlan tettem, hanem mert a végső számításban én voltam az,
akit el lehetett engedni. Ahogy az éj sötétedett, egy kis megalázó incidens emlékeztetett arra, amit már tudtam. Közelebb húztam a táskámat a lábamhoz, de egy pillanat múlva észrevettem, hogy valami hiányzik. Gyorsan ellenőriztem, az ujjaim szinte kapkodtak, ahogy a szorongás egyre csak nőtt. A pénztárcám eltűnt. Visszagondoltam, mikor csúszhatott el a kezeim közül, de a részletek összemosódtak. Felálltam, és körülnéztem, keresve azokat az arcokat, akiknek nem volt okuk visszanézni rám. Senki nem találkozott a tekintetemmel, senki sem tűnt úgy, mintha észrevett volna. Egy közeli biztonsági őrhöz léptem, és megpróbáltam elmondani, mi történt, miközben a hangomat igyekeztem stabilan tartani. Ő figyelmesen hallgatott, bólintott, majd néhány kérdést tett fel, amelyek világossá tették, hogy nem tud segíteni. Nem volt kedves, csupán nem volt ideje mások problémáira, amelyek nem az ő felelősségei. Amikor megkért, hogy keressek másik helyet, ahol ülhetek, ismét éreztem, ahogy a mellkasomban felizzik az a régi érzés, hogy csak egy kellemetlenség vagyok. Engedelmeskedtem, nem vitatkoztam, mert a vita megkövetelte volna. Ahogy távoztam, egy fájdalmas, mégis tisztázó gondolat merült fel bennem. Éveken át kértem engedélyt arra, hogy létezzek, halkítottam a hangomat, összemorzsoltam az igényeimet, remélve, hogy a kedvességem helyet biztosít számomra. De ez nem működött. A csend egy ideig megvédett a szüleim házában, de végül el kellett hagynom azt a biztonságot. A csend kiszökött velem az ajtón, és világossá vált, hogy most már nem fog megmenteni. Ahogy a sötétség egyre inkább eluralkodott, új helyet kerestem, ahol leülhetek. Testem fáradt volt, nem csupán a fizikai kimerültségtől, hanem valami mélyebb okból. A város egyre halkabbá vált, de nem lett barátságosabb. Karjaimat magam köré fontam, nem annyira a melegség miatt, hanem hogy érezzem a nyomást, valami stabilitást, ami összetart. Lassan egy döntés formálódott bennem, nem mint egy drámai fogadalom, hanem mint egy egyszerű elutasítás, ha senki sem tart meg, akkor nekem kell ezt megtennem. Nem tökéletesen, nem hősként, csak annyira, hogy átvészeljem az éjszakát. Ekkor realizáltam, mennyire hozzászoktam ahhoz, hogy eltűnök, hogy kicsire zsugorodom, hogy mások kényelmesen érezhessék magukat. Ez volt a családom szerepem, az, aki nem támaszt igényeket, aki csendben magára vállalja a hibákat. Ez a szokás itt is velem maradt a sötétben, ahol semmiféle védelmet nem nyújtott. Ez a megértés nem oldott meg semmit, de belül valami megmozdult. Egy apró változás, ami a lázadás kezdetének tűnt. Ekkor vettem észre, hogy valaki figyel engem. Nem bámult, nem tolakodott, csak távolról figyelt, és úgy éreztem, ez szándékos. Nem néztem azonnal, megtanultam, hogy a figyelem elismerése a rosszfajta interakciót vonzhatja. De az érzés kitartott, állandó és nyugtalanító, míg végül felemeltem a tekintetem. A figura a gyenge fényben elmosódottan állt, elég távol ahhoz, hogy kétséges legyen, de elég közel ahhoz, hogy szándékosnak tűnjön. Nem lépett közelebb azonnal, és ez volt az első dolog, ami nyugtalanná tett, mert a legtöbb ember, aki megáll, vagy sietve kedvességet mutat, vagy gyorsan elkerüli azt. Ő azonban nem tett semmit. Ott állt, elég távol, hogy elhagyhassam, ha akarnám, de elég közel ahhoz, hogy a távozás döntésnek tűnjön, nem menekülésnek. A közöttünk lévő csend egyre inkább szándékosnak tűnt, mintha valamit tesztelne, nem pedig egy üres szünet lenne. Nem tudtam, mit keres, vagy mit lát, amikor rám néz. Csak azt éreztem, hogy most már nincs erőm mozdulni, nem ma este. Ha közel akart jönni, jöjjön, ha el akart menni, hagyom. Ott maradtam, megkötözve a kimerültség és egy furcsa, makacs elhatározás által. Egész nap futottam, és nem volt erőm örökké futni. Az éjszaka csendben és figyelmesen húzódott el, és én ott ültem, felfüggesztve az elvesztett dolgok és a következő lehetőségek között, tudva, hogy a szemek figyelnek engem, és bizonytalanul várva,
mit is jelent majd, amikor végre megszólal. Hangja nyugodt és türelmes volt, mintha az idő nem lenne valami, amit kölcsön kell kérnie tőlem. Aznap, amikor a történetünk játszódik, valami megfoghatatlan feszültség lógott a levegőben. A férfi, akivel beszélgettem, egy apró, de éles kérdést tett fel. Mennyi ideig tervezem ott maradni, ahol ülök? A kérdés váratlanul ért, hiszen úgy tűnt, mintha elvárná, hogy legyen egy tervem, vagy legalábbis jogom ahhoz, hogy ilyet alkossak. Kinyitottam a számat, majd azonnal be is csuktam, mert rájöttem, hogy nem tudom, hogyan válaszoljak anélkül, hogy magyarázkodnom kellene. A magyarázkodás már régóta reflexzerűvé vált számomra, és most éppen azt próbáltam unlírnölni. Nem tudom, mondtam végül. A szavak hiányosnak tűntek, de legalább őszinték voltak. Noddolt egyet, mintha ez a válasz valahol a gondolataiban már helyet kapott volna, és nem igényelt volna módosítást. Aztán jött egy újabb kérdés, ami sokkal súlyosabban zúdult rám, mint az előző. Megkérdezte, hogy szeretnék-e tovább sodródni, vagy inkább struktúrát keresnék. A hangzásából világosan kiderült, hogy egyik lehetőség sem ígér kényelmet. Egy ismerős késztetés tört rám, hogy igazoljam magam, hogy lágyabbá tegyem a választ, hogy elfogadhatóvá váljak. De ő csak várt, nem sürgetett, és ez a várakozás más irányú nyomást gyakorolt rám. Akkor döbbentem rá, mennyire szokatlan volt számomra, hogy választ kellett adnom anélkül, hogy előbb kellett volna vallanom valamit. Az életem olyan volt, mint egy végtelen audíció, ahol minden döntést az indoklás szükséglete szűrt ki, hogy miért érdemlem meg azt. Ott állva, a csendes figyelme alatt, meztelennek éreztem magam. Nem azért, mert túl sokat tudott rólam, hanem mert semmit sem tudott, és mégis választ várt. Megmozdultam a padon, tudatában annak, milyen kicsinek éreztem magam, milyen könnyű lenne hallgatni, és hagyni, hogy a pillanat elszálljon, hogy ugyanott maradjak, ahol voltam, mert az kockázat nélkül járt. Amikor hezitáltam, a férfi nem érezte a csendet. Nem próbálta megnyugtatni, nem sürgetett, nem fogalmazta meg a választást nemes dologként. Csak várt, és ez a várakozás világossá tette, hogy ami a következő lépés lesz, az az én felelősségem lesz. Végül azt mondtam, hogy a sodródás eddig nem vált be. Nem volt sem okos, sem bátor, de elegendő volt. Újra bólintott, majd elmondta, mit tud ajánlani, és ahogyan tette, az mindent megváltoztatott. Nem mondta, hogy befogad, nem mondta, hogy segít talpra állni. Inkább egy sor feltételt vázolt fel, ahogyan valaki egy szerződést ír le, egyszerűen és szalangok nélkül. Volt egy hely, ahol ideiglenesen maradhattam, de nem véglegesen, és nem volt ingyenes. Munka járt hozzá, valós munka, amely megkövetelte, hogy pontosan érkezzek, és kövessem a szabályokat, amelyek nem hajlanak a saját érzéseim kedvéért. Voltak elvárások és határok, és nem volt garancia arra, hogy mi fog történni utána. Világossá tette, hogy felnőtt vagyok, hogy megtagadhatom, hogy semmi nem követeli meg a hálát vagy a hűséget a megbeszéltek felett. Figyelmesen hallgattam, az elmém bizonyos kifejezéseken akadt meg, és ragaszkodtam hozzájuk. Ideiglenes feltételek, ígéretek nélkül. Nem jövőt ajánlott, hanem keretet. Az őszintesége jobban megrázott, mint bármilyen hamis kedvesség valaha. Megkérdeztem, milyen munka vár rám, és habozás nélkül válaszolt, felvázolva olyan feladatokat, amelyek egyszerűnek tűntek, amíg el nem képzeltem, hogy végzem őket. A sötét, elhagyatott utcák között sétálva, a férfi szavaira figyeltem, ahogy elmondta, hogy a struktúra csak akkor működik, ha az ember önként lép be. A döntés mindkét oldalról nyomott, és éreztem, hogy ez a választás óriási súllyal nehezedik rám. Ha maradtam volna, ahol voltam, semmi sem változott volna, és a megszokott biztonság egyre inkább fenyegetett, mintha teljesen magába akarna szippantani. De ha vele tartottam, egy hideg, jól körülhatárolt világba léptem volna, ahol nem érdekelték a múltam vagy a fájdalmam, csak az, hogy mit teszek legközelebb. Egyik opció sem ígért biztonságot,
az egyik a megmerevedést, a másik a felelősségvállalást. Nem kérdeztem meg tőle, mennyire megbízható, és az sem, mit nyerhet ezzel. Megértettem, hogy ezek a kérdések visszaterelnék a felelősséget rá, és valami a lelkemben ellenállt ennek. Elegem volt abból, hogy várjak, míg mások választanak ki, és megkockáztassam a túlélésemet mások kezeiben, amit reménynek neveztem. Lassan felálltam, érezve a lábaim merevségét, és elmondtam neki, hogy velem jöhet. A szavak furcsán hangzottak, mintha súlyuk lett volna a következmények miatt. Ő azonban szertartásosság nélkül fogadta el, mintha ez lett volna a várható kimenetele egy őszinte beszélgetésnek. Ahogy haladtunk, észrevettem, hogy milyen távolságot tart, sem nem vezetve, sem nem követve túl közel. Kérdések merültek fel bennem, hogy ez vajon szándékos-e, az utcák másképp néztek ki ebből az perspektívából, nem akadályokként, hanem átjárókként. Arra összpontosítottam, hogy lépést tartsak, hogy jelen legyek. A gondolataim a megbánás lehetőségére és a bolondságtól való félelemre terelődtek, de mindezek alatt egy stabilabb felismerés áradt felém, amely meglepett tisztaságával. Én választottam ezt. Amit ezután tennék, nem mások döntésének következménye lenne, akik eldobtak. A hely, ahová érkeztünk, unalmasnak tűnt, de valahogy szándékos is volt. Nem voltak üdvözlő gesztusok, és a szélek enyhítésére sem tettek kísérletet. Megmutatta, hol találhatók a dolgok, elmagyarázta a szabályokat kommentár nélkül, és rámutatott, hogy mi vár rám a következő napon. A tér semlegessége szorosan rám nehezedett, eltüntetve minden illúziót a megváltásról vagy a változásról. Ez nem volt otthon, hanem egy próbaföld. Miközben beszélt, észrevétlenül katalogizáltam a szavait, mintha régen használt pszizitással jegyeztem volna fel, hol ér véget a rugalmasság és hol kezdődik a felelősség. A világosság megkönnyebbülést hozott, még ha meg is rémített. Éveken át navigáltam a változó elvárások között, próbálva megjósolni a hangulatokat és irányítani az eseményeket. Itt a határok világosan meg voltak húzva, és a rajtuk való átlépés következményekkel járt, amelyeket előre megfogalmaztak. Nem tudtam, hogy sikerülni fog-e, de tudtam, milyen lesz a kudarc, és ez a tudás váratlan módon megnyugtatott. Később, amikor egyedül maradtam a gondolataimmal, a tetteim súlya rázúdult rám. Gondolkodtam a bizalomról, arról, hogy reflexzerűen visszatartottam azt nem csak másoktól, hanem saját magamtól is. Korán megtanultam, hogy a rossz emberbe vetett bizalom mindent elvehet, de kezdtem látni, hogy senkiben sem bízni még nagyobb kockázatot jelentett. Az éjszaka csendje körülölelt, miközben a gondolataim keringtek a szívem körül. Az a félelem, ami fogva tartott, nem abból fakadt, hogy esetleg átverhet, hanem sokkal inkább az aggodalomból, hogy megfagyok, hogy annyira óvatos leszek, hogy soha többé nem mozdulok. Folyton emlékeztettem magam arra, hogy felnőtt vagyok, és az én döntésem volt, hogy itt maradok. Világos feltételeim voltak, és nem éreztem rejtett tartozásokat, amelyek nyomasztottak volna. Ha ez rosszul sül el, az azért lesz, mert léptem, és rosszul ítéltem meg a helyzetet, nem azért, mert megnyomtak volna. Ez a különbség sokkal fontosabb volt, mint bárhogyan is ki tudtam volna fejezni, és ebben a törékeny, de valós érzésben találtam meg az ügynökségemet. Az első feladat, amit nekem adott, egyszerűen hangzott, de nehezen volt végrehajtható. Döntést kellett hoznom anélkül, hogy jóváhagyást kértem volna, cselekednem kellett hiányos információkkal, és el kellett fogadnom az eredményt védekezés nélkül. Az ösztönöm az volt, hogy útmutatást kérjek, halogassak, de valami a tekintetében azt sukta, hogy ezzel teljesen elkerülném a lényeget. Mély levegőt vettem, és magam döntöttem, miközben éreztem, ahogy a kezem remeg, és azt, milyen védtelenül érzem magam a megfelelés pajzsa nélkül. Az eredmény nem volt tökéletes, akadtak apró hibák, pillanatok, amikor túl későn kételkedtem, vagy túl gyorsan léptem. De nem hátráltam meg. Amikor véget ért, vártam a megszokott szégyen áradatát, azt az érzést, hogy előre elnézést kérjek, de ez nem jött.
Helyette egy csendes, ismeretlen érzés telepedett a mellkasomba, valami hasonló a megkönnyebbüléshez, de eltökéltséggel vegyítve. Először éreztem, hogy az értékem nem attól függött, mennyit szenvedtem el, hanem attól, hogy egyáltalán léptem-e előre. Azon az estén, amikor ébren feküdtem egy olyan térben, ami sem biztonságos, sem ellenséges nem volt, gondosan megvizsgáltam ezt az érzést. Arra gondoltam, hányszor tévesztettem össze a kitartást az értékkel, hogyan vált a szenvedés az egyetlen valutám egy olyan háztartásban, ami soha nem tervezett befektetni belém. Itt a szenvedés nem vásárolt semmit, viszont a cselekvés, a választás, sőt még a kudarc is, ha eljött, őszintén számításba lett véve. Amikor legközelebb beszélt velem, mielőtt távozott, szavai rövidek és érzelemmentesek voltak. Nem mondta, hogy rendben leszek, nem kínált vigaszt, amely bölcsességgel volt átszőve. Azt mondta, hogy a maradás azt jelenti, hogy egyenesen állok, és nem lesz helye a bukásnak, ami alázatként álcázva érkezik. Ennek a mondatnak a egyszerűsége sokkal erősebben hatott rám, mint bármilyen beszéd. Nem volt romantika abban, amit kínált. Nem volt garancia a tartozásra, csak a lehetőség arra, hogy ne tűnjek el, ha megtagadom az önmagam eltüntetését. Amikor az ajtó mögöttem záródott, nem véglegesen, hanem várakozással telve, megértettem, hogy egy másik ajtó is bezárult, az, amely visszavezetett ahhoz a verziómhoz, aki arra várt, hogy megmondják neki, szabad-e maradnia. Ott ültem a csendben, tudatában a rám váró munkának és a kockázatoknak, amiket elfogadtam, és először a születésnapom óta a talaj, amin álltam, elég szilárdnak tűnt ahhoz, hogy megtartszam a lábam nem azért, mert kedves volt, hanem mert valós. Az első reggel ünneplés nélkül indult, senki nem kérdezte meg, aludtam-e, ettem-e, vagy szükségem van-e időre az alkalmazkodásra, és ez a hiányérzet sokkal keményebben sújtott, mint bármilyen kegyetlenség, mert levette rólam az utolsó illúziót, hogy én valaha is. A gondoskodás reményében valahová elvittek, és amikor felébredtem, már a mozgás zaja vette körül. Az ajtók nyíltak és zárultak, a telefonok halkan rezegtek az íróasztalokon, és a hangok között már folyt a beszélgetés a jövőről, amiben én nem játszottam szerepet. A testem feszülten jelezte, hogy nem pihentem jól, de nem volt jel, ami arra utalt volna, hogy ez bárkit is érdekelne. Kaptam egy menetrendet, egy íróasztalt a nyitott tér sarkában, és egy feladatlistát, ami egy közös rendszerben volt megosztva. Mindezt egy semleges tónusban adták át, mintha eszközökről lenne szó, nem emberekről. A befektetési alap a precizitásra épült, és gyorsan megtanultam, hogy a nevem a feladattáblán úgy szerepel, mint egy címke, pontos, személytelen, és elegendő ahhoz, hogy jelezze, hol van a felelősségem. Senki sem érdeklődött a múltam iránt, senki nem mutatott kíváncsiságot, és senki nem teremtett teret a habozásnak. Nem szorítottak ki, de nem is védtek meg. Hamar rájöttem, hogy itt a maradás jogát nem a védelem biztosítja. A környezet saját belső logikájával működött, amely nem hajlott meg a személyes történetek vagy a kimondatlan sebek előtt. A folyamatok már a kezembe kerülés előtt zajlottak, a függőségek előre meg voltak tervezve, a döntések sorban vártak az elfogadásra, akármennyire is értettem őket vagy sem. Az utasítások tiszták és tömörek voltak, magyarázat nélkül, és a figyelmem az elvégzendő feladatokra szűkült. Mit kell megtennem, mikorra, és mi fog történni, ha hibázom. Egyszer a férfi, aki idehozott, közvetlenül kijelentette, nem mint tanítást, hanem mint tényt. Mindenkinek megvannak az okai a panaszra, de csak azok maradnak, akik eredményeket produkálnak. A mondat úgy suhant át a szobán, mint egy hideg légáramlat. Éreztem, hogy a vállaimra telepszik, mielőtt eljutott volna a gondolataimig, egy szoros érzés, amit tudatosan nem engedtem el, mert eddigi életemet a csendes elviseléssel, a nyomás magamba szívásával éltem túl. Itt a kitartás nem volt érték, nem jelent meg a jelentésekben, nem befolyásolta az eredményeket, egyszerűen eltűnt a háttérben. Olyan emberek között dolgoztam, akik hatékonysággal mozogtak, aminek semmi köze nem volt a kedvességhez. Gyorsan megértettem, hogy senki sem gyűlölt, egyszerűen még nem volt szükségük rám.
A jelenlétem ideiglenes volt, attól függött, hogy mit tudok végrehajtani, nem pedig attól, amit túléltam. Ez a megkülönböztetés újra formálta a talajt a lábam alatt. Az utasításokat egyszer, néha kétszer adták, soha többször. Ha hiba történt, azt nem dramatizálták, hanem csak rögzítették, időbélyegek, jegyzetek, egy csendes jel a rendszerben, amely érzelem nélkül emlékezett. Egy kisebb hiba nem kapott figyelmeztetést vagy előadást, csupán egy sort a nevem mellé. Ezt később vettem észre, mint egy frissítést, ami kommentár nélkül került bejegyzésre, és a tartósága jobban nyugtalanított, mint a düht. Volt egy rövid, de éles pillanat, amikor rájöttem, mennyire hatástalanok az eddigi stratégiáim itt, otthon. A csend időt adott, lágyította az ütéseket, csökkentette a vizsgálódást, lehetővé tette, hogy észrevétlen maradjak. A rendszer csendje, amelyet hiányként éltem meg, szinte észrevétlenül alakította át a mindennapjaimat. Amikor nem beszéltem egy feladat átadásakor, egy másik kolléga véglegesen lezárta a döntést. Ha egy feladatot nem követeltem magamnak, azt anélkül osztották ki, hogy bárki megkérdezett volna. Szemtanúja voltam, ahogy a felelősségek lassan, de biztosan kicsúsztak a kezeim közül, mert nem gyökeresztettem meg őket időben. Nem büntettek meg a visszahúzódásért, inkább irrelevánsszá váltam, és az irrelevancia volt a leggyorsabb kiút. Ez a megértés egy apró, de jelentős incidens során kristályosodott ki. Egy feladat félkész paraméterekkel haladt előre. Nem volt katasztrofális, de elegendő ahhoz, hogy javításra szoruljon. Jelen voltam a megbeszélésen, de nem tisztáztam egy fontos összefüggést, így a felelősség lassan felém vándorolt. Nem érkezett vád vagy bűnbakkeresés, csupán a súly helyeződött oda, ahol a legkevesebb ellenállásba ütközött. Azonnal felébredt bennem a régi reflex, a vágy, hogy magamra vállaljam a felelősséget, hogy simítsam el a helyzetet egy olyan dologért, ami nem teljesen az enyém volt. A számat kinyitottam, mielőtt eldöntöttem volna, hogy beszélek, majd újra becsuktam néhány másodpercre. A választás szélén lebegtem, tudva, mennyire ismerős és megnyugtató volt eltűnni a felelősségbe. Az alternatíva az volt, hogy kiadom magam, hogy megszakítsam a folyamatot, felhívjam a figyelmet, és kockáztassam a kellemetlenséget. Ez azt jelentette, hogy a döntési láncba helyezem magam, nem pedig alá. A kezeim enyhén remegtek, és az asztal széléhez nyomtam őket, hogy megnyugtassam magam, nem azért, mert bátor voltam, hanem mert értettem a régi minta megismétlésének költségeit. Nyugodtan korrigáltam a feltételezést, világosan elmondtam a tényeket, tisztáztam, hogy mi az, ami az én felelősségem, és mi az, ami nem, és csak azt vállaltam magamra, ami valójában az enyém volt. Nem lágyítottam meg a szavakat, nem magyarázkodtam túl, a hangom határozott volt, az ujjaim sokáig feszültek a mondandóm után. A következmények csendesek voltak, ahogyan az igazi rendszerek reagálnak. Nem jött köszönet, nem volt bocsánatkérés, a folyamat egyszerűen alkalmazkodott. A feladatot helyesen átirányították, a diskurzus folytatódott, de valami megváltozott. Az utasítások közvetlenül hozzám érkeztek, nem pedig körülöttem keringve. A feladatok nem az én csendemre alapozódtak többé. Nem lettem népszerűbb, de először láttak meg igazán, és megéltem egy olyan hatalmat, ami nem abból fakadt, hogy kedves voltam, hanem abból, hogy pontos. Később az a férfi, aki a feltételeket megteremtette, újra beszélt hozzám, nem az incidensről, hanem annak környezetéről. Nem dicsért, nem kritizált, nem kérdezte meg, hogy érzem magam. Csupán annyit mondott, hogy ebben a rendszerben a csend eltünteti a nevedet a figyelemből, majd elment, hagyva a mondatot, hogy álljon meg a saját lábán. Ahogy a nap teljese haladt, a testem gyorsabban alkalmazkodott a ritmushoz, mint a gondolataim. Előre láttam a kéréseket, nem csak reagáltam rájuk. Megtanultam, hol akadozik az engedélyezés, hol halmozódnak fel a késlekedések, és hol van jelentősége a figyelemnek. Nem éreztem magam biztonságban, de volt struktúra, és a struktúra másfajta stabilitást kínált,
amely nem függött a hangulattól vagy a kedvességtől. Nem gondoltam a családomra, vagy arra az éjszakára, amit kint töltöttem. Azok az emlékek távolinak tűntek, nem azért, mert elvesztették volna az élüket, hanem mert itt már nem voltak érvényesek. A fájdalom, ami valaha a múlt terhe volt, most már nem jelentett többé tőkét. Csak az számított, amit tettem. E felismerés világos látomást hozott el számomra. Nem azért voltam itt, hogy megértsenek, nem azért, hogy megváltást nyerjek. Azért voltam itt, hogy működjek, hogy egy olyan rendszerben tevékenykedjek, amely nem érdeklődött afelől, miért van szükségem a sikerre, csak azt figyelte, képes vagyok-e rá. Ez a gondolat egyszerre nyugtalanított és megkönnyebbülést hozott. Nem kellett többé fájdalmamat igazolnom, nem kellett a sebeimet magyarázatra fordítanom. Cselekedhettem. A nap végére a fáradtság beszivárgott az izmaimba, nem a megerőltetéstől, hanem a figyelem terhétől. Amikor végre megálltam, tudomásomra jutott, mennyi energiát költöttem el mások figyelésére, mennyire alkalmazkodtam a soha ki nem mondott elvárásokhoz. Itt az elvárások láthatóak voltak, és azoknak való megfelelés folyamatos éberséget igényelt, kifelé, nem befelé. Aznap este, egyedül, higgadt kíváncsisággal vizsgáltam ezt a váltást. Az állóképesség egykor a legfontosabb képességem volt. Eltűrtek, de soha nem választottak. Itt az állóképesség önmagában nem jelentett semmit, ha nem társult cselekvéssel, ez a felismerés eltüntetett engem. A következő gondolat egyszerű és ijesztő volt, a fájdalom már nem segített a túlélésben. Ha itt akartam maradni, kockázatot kellett vállalnom, lépéseket kellett tennem döntések irányába a csend pajzsa nélkül. A kudarc láthatóvá vált, birtokolt, felelőssé tehető volt. A csend pedig nyom nélkül távolított el. Ahogy készültem a következő napra, a kérdés már nem az volt, hogy el tudom-e viselni, ami előttem áll, hanem hogy el tudom-e tolerálni a nyíltságot, amit a kompetencia megkövetelt. Az állóképesség volt az én páncélom. Amikor ezt elengedtem, olyan volt, mintha védtelenül állnék. De a páncél csak bezárva tartott, soha nem volt hatékony. Itt senki sem fog megmenteni, és először nem ez egy mondat volt, hanem egy állapot. Egy rövid időre a dolgok szinte stabilnak tűntek, nem jóknak, de elébbé kiszámíthatónak ahhoz, hogy a testem ne feszengjen, amikor a nevem megjelent egy beszélgetésben vagy egy asztalnál elhangzott. Először a vállaimban éreztem, hogy már nem feszülnek meg automatikusan, amikor valaki megállt a dolgozóasztalom közelében. Megtanultam a napok ritmusát, a feladatok érkezési sorrendjét a rendszerben, a csendes jeleket, amelyek azt üzenték, hogy valami figyelmet igényel, mielőtt fokozódna a helyzet. Nem dicsértek, de gyakran nem is javítottak ki, és ez a javítások hiánya kezdett előrelépésnek tűnni. Elkapott a gondolat, hogy talán kitaláltam, hogyan maradhatok itt, hogyan létezhetek anélkül, hogy felülvizsgálatot vagy vizsgálatot provokálnék, és ez a gondolat éppen azért ijesztett, mert úgy éreztem, megérdemelt. Az illúzió nem robbant be hangosan, hanem apró működési pillanatokon keresztül lopakodott be. Az emberek már nem ellenőrizték újra az adataimat, a frissítéseim már nem váltottak ki további kérdéseket, és a jelenlétem nem szakította meg a beszélgetés folyását. Kezdtem hinni, hogy a kompetencia egy olyan dolog lehet, amivé csendben fejlődhetek, kockázat és nyíltság nélkül. Meggyőztem magam arról, hogy a következetesség elegendő, ha lehajtott fejjel, tisztán végzem a dolgom, elkerülhetem azokat az éles széleket, amelyek korábban megsebeztek. Hatékonyan mozgattam a dolgaimat. A szürke hivatalos dokumentumok között, ahol minden szónak súlya volt, óvatosan mérlegeltem minden egyes kijelentést. Minden alkalommal, amikor egy jelentési ciklus zökkenőmentesen zárult, megkönnyebbülés járta át a testem, és ez a stratégia, amit egész életemben használtam, most operatív nyelvezettel öltöztetve tűnt fel előttem. Hosszú időbe telt, míg felfedeztem, hogy ez az, ami valójában vagyok. Az első igazi próbatétel egy hétköznapi feladatnak álcázva érkezett, amely első ránézésre nem tűnt veszélyesnek. Mégis, ahelyett, hogy oldalra léptem volna, előre kellett lépnem.
Technikai szempontból nem volt nehéz, ami a csapda része volt. A feladat nem tartalmazott ellenőrző listát, csupán hiányos információkat, egy szoros határidőt és egy döntési ablakot, amelyet az kapott meg, aki előbb lépett. Megmondták, hogy ez az én feladatom, és a szavak súlya alatt a vállamra nehezedett valami, amivel nem voltam felkészülve. Olyan érzés volt, mintha egyszerre nőttem volna meg és törékenyebbé váltam volna. Bólintottam, és elfogadtam a hozzám rendelt anyagot. A kezem stabil volt, de a pulzuszom lassan emelkedett. Nem haboztam, mert a visszautasítás hangosabb kudarc lett volna, és valami mélyen belül azt akarta, hogy elhiggyem, készen állok. Amint egyedül maradtam a feladattal, a kétség csendesen és maróan besurrant. Az információk előttem hevertek, és újra meg újra átnéztem a számokat, mintha a repetíció világossá tenné a bizonytalanságot. Túl sok lehetséges kimenetel, túl sok következmény, túl sok lehetőség a hibázásra. A régi félelem ismét szorítani kezdett, ha döntök és hibázom, a nevem örökre a kimenetelhez kapcsolódik. Ha várok, valaki más lép be, és a kudarc csendesebb, eljárásosabb lesz, könnyebb túlélni. A választás ott ült előttem, mozgásra ösztönözve, de én úgy válaszoltam, ahogyan mindig is tettem. Megfagytam, és úgy neveztem, hogy óvatosság. Az idő telt, miközben mérlegeltem a lehetőségeket, amelyekre nem volt szükség. Minden eltelt perc egyszerre tűnt biztonságosnak és veszélyesnek. Részleteket ellenőriztem, amelyek nem változtatták meg a döntést, változókat állítottam be, amelyek nem voltak döntőek, és azt mondogattam magamnak, hogy alapos vagyok, hogy csökkentem a kockázatot. Valójában viszont azt figyeltem, ahogy a döntési ablak bezárul, és reméltem, hogy valaki közbelép, mielőtt cselekednem kellene. Amikor végre megérkezett a világosság, már késő volt. A kézbesítés megtörtént, a döntés már megszületett valahol magasabban, a következmények pedig dráma nélkül bontakoztak ki, hatékonyan, dokumentáltan, visszafordíthatatlanul. Figyeltem, ahogy valaki más lépett be, hogy stabilizálja azt, amit én nem tudtam biztosítani. Senki sem emelte fel a hangját, senki nem vádolt meg nyíltan. A korrekció tiszta és eljárásos volt, és éppen ezt tette olyan keserűvé az élményt. A felelősség nem lett hangosan visszavonva, csupán átcsoportosítva. Azonnal éreztem a váltást, ahogy a felelősség elmozdult tőlem, és máshol telepedett le, a veszteség súlya pedig tompán, véglegesen nehezedett rám. Ez nem büntetés volt, ez egy kiigazítás volt, és az ilyen kiigazításokat ritkán fordítják vissza indok nélkül. A súly lassan nyomott rám, időt adva, hogy pontosan megértsem, mit is tettem. Nem azért buktam el, mert nem voltam képes, hanem mert nem tudtam meghozni a döntést. Ez a felismerés mélyebben vágott, mint bármilyen megrovás valaha is tehette volna. Az élet néha olyan fordulatokat vesz, amelyekre nem számítunk. Éppen egy ilyen pillanatban találta magát a főszereplő, akinek múltja szorosabbra fűzte a jelenét, mint azt szerette volna. Évek során megtanulta, hogy a hibák nem tanulságok, hanem a személyiségét megkérdőjelező bizonyítékok. Képzésének minden egyes részlete arra tanította, hogy semmit ne tegyen, amíg biztos nem a döntésében, hogy ne szólaljon meg, ha nem hívják, és hogy ne válasszon, amíg nem ismeri a következményeket. Ezen a ponton már nem is a hibától félt, hanem attól, hogy hibának nyilvánítják. Ez a különbség mélyen foglalkoztatta, a kudarc csupán egy esemény, míg a hibának minősülés egy végleges ítélet, amely sokáig megmarad az ember lelkében. Ő pedig megtanulta, hogy ezt az ítéletet elkerülheti, ha teljesen elkerüli a kockázatokat, ha megmarad a biztonságos, szűk térben, ahol nem rá irányul a figyelem. De most, ebben a helyzetben, ez a tér nem létezett. A régi ösztönei cserben hagyták őt, amikor a felettese, aki a struktúráért felelt, félrevonta. Automatikusan felkészült a beszélgetésre, állkapcsa megfeszült, mielőtt a férfi egy szót is mondott volna. A következmények nem úgy érkeztek, ahogy számította, nem kapott dorgálást, és a férfi nem próbálta megnyugtatni.
Csak egy kérdést tett fel, tisztán és egyértelműen, majd várt. Megkérdezte, miért nem döntött eddig. A kérdés egyszerűsége minden védelmet lerombolt, amit felépített. Nem volt tér arra, hogy a nyomásról vagy a bizonytalanságról beszéljen, anélkül, hogy kifogásnak tűnne. És először nem akart kifogásokat keresni. Csak pontosan akarta kifejezni magát. A lehető legegyszerűbben mondta el az igazságot, félt attól, hogy téved. A szavak kicsinek tűntek a kétük között, de közelebb álltak az igazsághoz, mint bármi más, amit mondhatott volna. A férfi nem reagált azonnal, nem alakította át a válaszát dicsérő szavakká, csak bólintott, mintha pontosan azt hallotta volna, amire szüksége volt. A beszélgetés megoldás nélkül zárult, és a főszereplő ott maradt, egyedül a saját habozásának következményeivel. A csendben, ami ezt követte, valami megváltozott benne. Nem megkönnyebbülés volt, hanem felismerés. Először látta a saját mintáit anélkül, hogy a önigazolás ködében úszott volna. Rájött, mennyire gyakran keverte össze a túlélést a biztonsággal, és mennyiszer halasztotta el a döntéseket, míg az időablak bezárult, amit óvatosságnak hívott. Nem mesélt magának történetet a növekedésről vagy a kitartásról, nem keretezte a kudarcot tanulságként, csupán elfogadta, hogy ez az ő sajátja. Senki más nem kényszerítette a hallgatásra, senki más nem késleltette a cselekvését. Ha itt akart maradni, el kellett fogadnia ezt az igazságot anélkül, hogy fegyverként használja fel később önmaga ellen. Egy látszólag egyszerű választási lehetőség kínálkozott. Visszaléphetett volna egy olyan munkába, amely nem követelt ítéletet, csökkentve ezzel a kitetszségét, megőrizve a kis területét, amit eddig megszerzett. Vagy maradhatott volna ott, ahol volt, vállalva a döntés kockázatát, és megtanulhatta volna, hogyan lehet kudarcot vallani anélkül, hogy eltűnne. Az ajánlat nem bátorítás volt, inkább struktúra. Meglepetésére nem kért időt, nem alkudott. Azt mondta, maradni fog. A döntés nem tűnt bátornak, inkább szükségesnek érezte, mintha választania kellett volna, hogy állva maradjon, amikor a ülés annyira kényelmesnek tűnt, hogy soha többé ne álljon fel. Nem ígért javulást, csak azt, hogy ott lesz. Az estét követően, amikor a megkötött feltételeket végül elfogadtam, úgy éreztem, hogy minden más lehetőség csak újabb módja lenne az éjszaka elrejtésének. A belső kritikám ismerős késztetése hullámzott bennem, de nem tudott megkapaszkodni. Nem mentettem fel magam, de nem is ítéltem el. Csak arra gondoltam, mennyi évet pazaroltam el azzal, hogy elkerültem a hibákat a döntések elkerülésével. Ez a stratégia végül annyira leszűkítette az életem, hogy egyetlen apró változtatással könnyedén elvihették volna tőlem. Itt, ebben a helyzetben a hibák elkerülésének ára azonnal láthatóvá vált, és ez a tisztánlátás valami újat adott nekem, egy okot a változásra, amely nem függött attól, hogy megbocsátanak-e, a félelem nem volt az ellenség, hanem az inaktivitás. A változás annyira finom volt, hogy szinte észre sem vettem, pedig pontosan így kellett lennie. Nincs hatékonyabb módja a kirekesztés jelzésének, mint a udvariasság. A beszélgetések nem álltak le, amikor beléptem a szobába, csupán egy másodperccel korábban értek véget, a hangok elhalkultak, mintha a befejezés már előre napirendre volt tűzve. A döntések nem érkeztek meg vitára, hanem már véglegesen, a hozzám való alkalmazkodás után, simán érkeztek meg, mintha mindez nélkülem történt volna. Senki sem említette a korábbi tévedést, senki sem tért vissza rá. A csend több súlyt hordozott, mint bármilyen kritika, mivel a megoldást anélkül sugallta, hogy részt kellett volna vennem benne. Nem büntettek meg, csak éppen felmértek engem, és ez a felmérés nélkülem zajlott. Először a logisztikában észleltem, jóval azelőtt, hogy érzelmileg felfogtam volna. A találkozók a naptáramban már megtörtént események után jelentek meg, a dokumentumok hozzám érkeztek, miután a feltételezések véglegessé váltak. A szerepem csendben átalakult, a belső folyamatok alakítójából a kimenetek végrehajtójává váltam.
A feladatok szorosabb kereteket és kevesebb döntési pontot kaptak, minden hatékony, észszerű és kívülről védhetőnek tűnt. Az én nézőpontomból viszont úgy éreztem, mintha kisimítottak volna a keretből. Senki sem támadott meg, senki sem hibáztatott. Egyszerűen már nem voltam középpontban, és a rendszernek nem volt kötelezettsége magyarázatot adni erre. Az a személy, aki képviselte ezt a változást, nem volt kegyetlen vagy gondatlan, kompetens és módszeres volt, olyan operátor, aki a folyamatok stabilitását fenntartotta azzal, hogy minimalizálta a kitettséget. Amikor beszélt, a figyelem automatikusan összpontosult, a tollak megálltak, senki sem szakította meg. Soha nem említették a nevemet, és érzelmet sem fűztek a helyzethez. Egy értékelő értekezleten felmerült egy teljesen észszerű kérdés. Vajon bölcs dolog lenne plusz döntési hatáskört adni valakinek, aki nemrégiben habozott a nyomás alatt? A kérdés a levegőben lógott, senki sem ellenkezett, senki sem nézett rám. Nem vádolta hozzá nem értéssel, hanem mint egy változót keretezett, aki bizonytalanságot hoz egy olyan rendszerbe, amely a csökkentésére lett tervezve. Ekkor értettem meg, mi történik velem. Nem azért szorítottak ki, mert nem voltak meg a képességeim, hanem mert kockázatot képviseltem. Az ilyen rendszerek nem utálják a kockázatot, kezelik azt, és engem éppen most minősítettek kockázatos tényezőként, amely contaim mentet igényel. A logika megalapozott volt, ami nehézzé tette a kihívást. Nem volt mit igazságtalanságra hivatkozni. A találkozó egy csendes, de feszültséggel teli légkörében zajlott. A résztvevők figyelmesen hallgatták a teljesítményértékelést, amely rendkívül jól szervezett volt. Az idővonalakat átnézték, és az én korábbi habozásomat is elismerték, mindenféle túlzás vagy enyhítés nélkül. A javasolt megoldás nem leépítésként, hanem inkább egyfajta kiigazításként jelent meg, a feladatköröm csökkentését és egy olyan munkára való átállást, ahol világos keretek között mozgathatnám a dolgokat. Olyan pozícióra vágytam, ahol a jelenlétem stabilizálja a végrehajtást, és nem bonyolítja a döntéseket. Senki sem mondta ki, hogy el fognak távolítani, de nem is volt rá szükség. Ahogy a beszélgetés kibontakozott, egy régi reflex élet fel bennem, az ösztön, hogy magyarázzak, kontextusba helyezzek, és a szándékokat megnyugtató szavakká fordítsam. Éreztem, hogy a mondatok készen állnak arra, hogy megindokolják, miért ne határozzon meg a habozásom, és hogy idővel hogyan bizonyíthatom be a megbízhatóságomat. A szám kinyílt egyszer, majd be is zárult. Az a vágy, hogy beszéljek, nem a stratégiából fakadt, hanem egy megszokásból, ami évek alatt alakult ki. Hitem szerint, ha elég világosan elmagyarázom magam, türelmet tudok kiérdemelni. Ott ülve, ahogy a kiigazítás véglegessé vált a hozzájárulásom nélkül, rájöttem, mennyire kevés türelmet nyújtanak valójában a magyarázatok. Ez a gondolat csendben megérkezett, és ott is maradt. Minden alkalommal, amikor korábban félretettek, nem azért történt, mert én voltam a legrosszabb választás, hanem mert én voltam a legkönnyebben eltávolítható. Nem védett a rangidősség vagy a hírnév, a hiányom nem zavarta meg a rendszert. Ez az észrevétel nem váltott ki bennem haragot vagy önsajnálatot, inkább tisztázta a helyzetet. Ha meg akartam maradni, a számítás kellett megváltoztatnom, nem a narratívát. Amikor elérkezett az idő, hogy reagáljak, egy olyan dolgot tettem, ami még engem is meglepett. Nem vitatkoztam az értékeléssel, nem védekeztem a múltbéli teljesítményemmel, és nem kértem, hogy tartsanak meg. Ehelyett előreléptem egy papírlappal, és konkrét javaslatot tettem. Felvázoltam egy felelősséget, amelyet még nem rendeltek hozzá hivatalosan, de amely mérhető kockázatot hordozott és folyamatos elkötelezettséget igényelt. Elmondtam, mit fogok teljesíteni, hogyan fogják értékelni a sikert, és mit jelentene a kudarc konkrét operatív szempontból. Nem a potenciára hívtam fel a figyelmet, és az erőfeszítésemet sem említettem, csupán az eredményekre összpontosítottam. A teremben csend honolt, néhány ember összenézett, számításokat végezve, nem pedig ellenségesen. A javaslatot nem utasították el, de nem is ölelték magukhoz,
valahol a lehetséges és a megvalósíthatatlan között lebegtetve. Éreztem, ahogy ennek a bizonytalanságnak a súlya a vállaimra nehezedik. Az a férfi, aki engem bevezetett a rendszerbe, ott ült, figyelt, de nem szólt közbe. Csendje nem volt közömbösség, hanem inkább vizsgálódás. A válaszok egyenetlenül érkeztek. Néhányan a megvalósíthatóságot kérdőjelezték meg, aggodalmaikat kockázatcsökkentésként fogalmazva meg, míg mások egyáltalán nem szóltak. Ezt az ellenállást úgy ismertem fel, hogy látszólag nyomtalan maradt. Nem született konszenzus, de elutasítás sem. Amikor a találkozó véget ért, még egy pillanatra ott maradtam ülve, amíg a terem kiürült. Kiszolgáltatottnak éreztem magam, de mégis stabilnak. Nem könyörögtem, nem vonultam vissza, hanem egy olyan dolgot állítottam az asztalra, ami független volt a múltamtól, és ez a változás számított. Hogy ez működni fog-e, még mindig bizonytalan volt, de a bizonytalanság most már az én kezemben volt. Ahogy a felelősség súlya a vállamra nehezedett, egy újabb felismerés bontakozott ki előttem. Várni arra, hogy mások döntsenek rólam, azt jelentette, hogy megengeded nekik, hogy meghatározzák, mikor vagyok fontos. Ha itt akartam maradni, nem támaszkodhattam a kiválasztásra. Inkább azt kellett elérnem, hogy a távozásom kényelmetlen legyen. Nem drámával vagy erőszakkal, hanem úgy, hogy betöltök egy olyan funkciót, amelyet a rendszer túlságosan szükségesnek érzett ahhoz, hogy könnyen eltávolítson. Ez a megértés nem tett bátorrá, de fókuszom élesedett. A félelem már nem visszavonulásra figyelmeztetett, hanem kezelendő feladattá vált. Készen álltam arra a felelősségre, amelyet vállaltam, és tudtam, hogy a felkészültségem láthatóvá válik. Csendesen dolgoztam, feltérképezve a függőségeket, építve a tartalékokat, és azonosítva, hol lehet a kockázatot átvállalni anélkül, hogy megingatnám a struktúrát. Amikor végre elérkezett a döntés pillanata, nem voltak ünnepélyes szavak, a felelősség rám hárult, világos feltételekkel. Senki nem gratulált, senki nem figyelmeztetett. Az előírások egyértelműek voltak, és először éreztem, hogy igazságosak. Nem voltak biztonsági hálók, nem volt elvonulásra alkalmas csendes sarkok, a kockázat teljes mértékben az enyém volt. Nem diadalittasan éreztem magam, inkább ébernek. Ez nem mentés vagy jutalom volt, hanem egy próba, és én álltam közvetlenül az útjában. Később egyedül, visszatekintve megrajzoltam azt a mintát, ami ide vezetett. Hányszor tévesztettem össze a türelmet a stratégiával, hányszor vártam, hogy megkapjam a jogot arra, hogy számítsak. Nem kellett, hogy mindenki válasszon engem, a rendszernek kellett megtennie azt, amire képes voltam. A mozdulatlanság nem volt semleges állapot, alapértelmezés szerint eltávolították. Ahogy felkészültem a munkára, amit senki sem akart, a bátorítás hiánya szinte megnyugtató volt. Nem volt narratíva, amivel teljesíteni kellett volna, nem volt elvárás, aminek megfelelni kellett, csak a munka és a kockázat maradt, amit magával hozott. Ha kudarcot vallottam, pontosan tudtam volna, miért, ha pedig sikerült, az nem azért lett volna, mert valaki bízott bennem, hanem mert én magam tettem magam értékessé. A napok, amelyek a feladat előtt álltak, csendesebbek voltak, mint vártam, nem a nyomás enyhülése, hanem mert senki sem maradt, aki helyettem átvállalja azt. Miután a felelősség hivatalosan az enyém lett, az irányítás teljesen leállt. Nem voltak köztes értékelések, és az aggodalom álcázott megnyugtatása is eltűnt. Akkor már értettem, hogy ez nem hanyagság volt, hanem szándékos cselekedet. Ez volt az, amit önként vállalni jelentett. Nem voltak előzetes korrekciók, csak a következmények. A feladat nem volt lehetetlen, ami veszélyessé tette. Túl közel állt az erősségeimhez ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyjam, mégis szűk határidők és tökéletlen körülmények között érkezett, amelyek nem adtak teret a hibázásra. Az adatok hiányosak voltak, a függőségek változtak, a külső tényezők nem voltak hajlandóak együttműködni. Kívülről úgy tűnt, hogy ez rossz időzítés, néhányan óvatosan céloztak is erre, figyelmeztetéseik barátságos keretekbe foglalták,
hogy ne kelljen vállalniuk a következményeket. Hallgattam, de nem válaszoltam, egyikük sem vállalta volna az eredményt. Ahogy a vélemények sokasodtak, azonnal felismertem a mintát, az ajánlások könnyen jöttek, amikor a felelősség nem követte őket. Először nem kerestem konszenzust vagy érvényesítést, a rendelkezésemre álló információkkal álltam meg, és a döntés, amelyet meghoztam, szinte jelentéktelennek tűnt, csupán egy apró finomítás, egy eltérés a megszokottól, nem pedig politikai állásfoglalás. Ez volt az, ami igazán megzavarta az embereket, hiszen a rendszer a következetességet értékelte, és most ki akartam próbálni, hogy vajon a következetesség fontosabb-e, mint a tudatosság. A döntésem mögött egy olyan előny húzódott meg, amelyre sosem gondoltam, az évek során felhalmozódott figyelmesség, amelyet az okozott, hogy ritkán szólítottak meg közvetlenül. Amikor az embert ritkán kérdezik meg, megtanulja megfigyelni a környezetét. Észreveszi, hol csúsznak el a folyamatok, mikor keményednek meg a feltételezések, és mikor a megszokott megközelítés már nem illik a pillanathoz. Amikor világosan láttam a diszfunkciót, nem voltam zseniális vagy ösztönös, csupán egy megfigyelés volt, amit végre alkalmaztam. Nem hirdettem meg a változást, és nem védtem meg előre. Csendben hajtottam végre, hagyva, hogy a tettek megelőzzék a magyarázatot. Ahogy a folyamat kibontakozott, a szoba csendessé vált, a beszélgetések elhalványultak, a figyelem a közelgő eredmény köré összpontosult. Nem mondtam semmit, készen álltam arra, hogy befogadjam, ami következett. Az eredmény nem volt tökéletes, de stabilizálta azt, ami a kudarc felé hajlott. Mégis, a sebei láthatóak voltak, emlékeztetve arra, hogy milyen korlátok között jött létre. Nem volt taps, sem látható megkönnyebbülés, inkább a testtartás változott, a feltételezések módosultak. Senki sem tagadhatta, ami történt, de senki sem sietett megünnepelni sem. A siker zártabb volt, és ebben a zártságban valami megváltozott. Nem éreztem diadalt, amit éreztem, az a tér volt a mellkasomban egyfajta lazulás, annak az érzése, hogy már nem kell kisebbé tennem magam, hogy elkerüljem a visszautasítást. Nem éreztem magam felemeltnek vagy védetnek, inkább a helyemen voltam, és először éreztem, hogy ez a helyem megérdemelt, nem csupán ideiglenes. Ahogy a szoba szétszélett, a reakciók csendesek maradtak, nem voltak gratulációk, de elkerülés sem. A következő kérdések praktikusak voltak, a másolásra és a korlátokra összpontosítottak, nem pedig a kételyekre. Észrevettem, ki szólított meg közvetlenül, és ki habozott. A változás nem volt drámai, nem inspirált hűséget vagy ellenszenvet, csupán annyira zavarta meg azt az előfeltevést, hogy én pótolható vagyok. Később, egyedül, megvizsgáltam, mi maradt a felszín alatt. Nem büszkeség volt, hanem egyfajta összhang. Először éreztem, hogy a cselekedeteim és a jelenlétem ugyanabban a térben foglalnak helyet, bocsánatkérés nélkül. Ekkor értettem meg, hogy itt az érték nem abból fakad, hogy kedvelnek vagy védelmeznek, hanem abból, hogy betöltök egy olyan funkciót, amelyre a rendszer csendesen támaszkodik. Az ember, aki bevezetett ebbe a struktúrába, nem mondott semmit, inkább egy újabb felelősséget bízott rám, egy kisebb, láthatóbb feladatot, ami közelebb állt a döntéshozatalhoz. Nem követte magyarázat, mert nem is volt szükség rá. Ez nem jutalom volt, hanem újraszámítás. Nem tévesztettem össze ezt a pillanatot a megérkezéssel, egy siker nem írja át az évek során kialakult mintát, de már nem voltam perifériás. Az információk most másképp mozogtak. A nevem felmerült a beszélgetésekben, még akkor is, amikor nem voltam jelen. Nem volt biztonságos, egy megfontolás volt, feltételes, visszavonható, de valós. A legmeglepőbb az volt, hogy mennyire nem vágytam arra, hogy mindezt bejelentsem. Nem éreztem késztetést, hogy a pillanatot átalakulásként keretezzem. Az elégedettség valami egyszerűbben rejlett. A múltban sosem várakoztam, hogy kiválasszanak, vagy hogy megkíméljenek. Mindig is előreléptem, pontosan tudva, mit veszíthetek. Korábban azért tartottak távol,
mert kényelmesebb volt így, vagy egyszerűen csak megszokásból. Most, ha még mindig ott voltam, az azért volt, mert az eltávolításomhoz erőfeszítés és magyarázat kellett, és ez a különbség sokkal fontosabb volt, mint bármilyen elismerés. Nem úgy választottak ki, ahogy egykor vártam, hanem én magam lettem az, akire számítani kellett. Ez a változás mindent megváltoztatott. A csend, ami a kis sikerem után következett, nehezebb volt, mint az azt megelőző nyomás. Több munkát kaptam, de nem volt ez lenyűgöző vagy szimbolikus csupán annyit, hogy megerősítse. A nevem most már ott van azokban a helyiségekben, ahol korábban soha nem szerepelt. Senki sem gratulált, és senki sem állt ki ellenem sem. Az emberek egy kicsit tovább néztek rám, mint szükséges lett volna, mérlegeltek, ahelyett, hogy elutasítottak volna. Átléptem egy láthatatlan határt, és a közelemben állni kezdett újraértékelni a költségeket. Észrevettem a beszélgetések lelassulását, amikor közelítettem, és újra felgyorsultak, amikor elhaladtam. Nem rólam szólt, hanem arról, hogy én egy változóvá váltam. Korábban kiszámítható voltam, most azonban már nem. A rendszer nem ölelt magához, inkább megjelölt. Csak egy ember viselkedése maradt változatlan, Linda. Ő nem volt a főnököm, és nem is versenytársam, kényelmesen ült a középúton, kompetens, semleges és megbízható. Mindig pontosan 2 perccel a megbeszélések előtt érkezett, nem túl korán, hogy ne tűnjön túl lelkesnek, és nem késve, hogy ne tűnjön hanyagnak. Ezt először észleltem róla, még mielőtt bármi mást felfedeztem volna. Linda megosztotta az információkat, amikor azok segítették a dolgok gyorsabb haladását. Kérdésekre válaszolt leereszkedés nélkül, soha nem éreztette velem, hogy a jelenlétem indokolás követelne egy olyan környezetben, ahol minden interakciónak ára volt. Ez a következetesség biztonságot adott számomra. Nem azért beszéltem meg vele a dolgaimat, mert kétségbe voltam esve, hanem mert megérdemelte a bizalmat. Észszerűnek tűnt, hogy megosszam a kontextust, hogy beszélgessünk azokról az ötletekről, amik még formálódtak. Semmi titkos, semmi elébbé stratégiai ahhoz, hogy veszélyesnek érezzem. Az első jel csendesen érkezett, egy kontingens, amiről csak futólag beszéltem, később felmerült aznap délután, hiányos és kissé eltorzítva, olyan emberek körében, akiknek nem lett volna szabad tudniuk a létezéséről. A kétségbeesés érzése elhárult, párhuzamos gondolkodás történik, a megcsalatás gyanúja pedig úgy tűnt, mintha régi félelmet hoztam volna egy új helyzetbe. Aztán megint megtörtént, egy újabb részlet bukkant fel, mielőtt hivatalosan bevezettem volna, annyira megváltoztatva a jelentését, hogy az már nem is az én ötletemnek tűnt. Ami korábban gondos megközelítés volt, most deviációnak lett keretezve. Hiányzott a kontextus, eltolódott a hangsúly, és az ötlet már nem érezte magát a magaménak. Nem volt konfrontáció, nem volt ellenállás, csak a lassú erózió. Minden beszélgetést visszajátszottam, keresve a szivárgás pontját. A kétség ismerős volt. Vajon rosszul értelmezem ezt, vagy csak habozom, mert végre van mit veszítenem? A válasz következmények útján érkezett, nem vallomásként. Egy döntés, amire készültem, váratlanul eltolódott, az idővonalak mozogtak, a prioritások átrendeződtek olyan módon, ami megerősítette. A nap végén, ahogy Linda szemébe néztem, egy nehéz érzés ült a gyomromban. A szavak, amiket együtt vágtunk, nem tűntek többé igaznak, és a bizalom, amit iránta éreztem, hirtelen darabjaira hullott. Csak annyit kérdeztem tőle, amint lehetőségem nyílt rá, hogy elmondjam, mit észleltem. Nem akartam panaszkodni, csak jelezni, hogy valami megváltozott. Linda nem tagadta, amit mondtam, de a válasza inkább fáradt volt, mint bűnbánó. A szavai csak annyit sugallták, mindenkinek saját magára kell figyelnie, a lehetőségek végesek, és az összefonódások folyamatosan változnak. Ami a legjobban fájt, az volt, hogy nem volt ellenség, akit szembesíteni lehetett volna. Csupán a felismerés, hogy amikor választásra került sor, ő nem engem választott. A következmények csendben érkeztek.
Kérdések merültek fel a megítélésemről és a felkészültségemről. A lehetőségeim beszűkültek, és egyre ritkábban kértek meg, hogy osszam meg a gondolataimat. Senki sem védett meg, nem azért, mert azt gondolták, hogy tévedek, hanem mert a védelmem nem hozott volna nekik semmilyen hasznot. Ekkor kezdtem igazán megérteni, mi zajlik. Nem azért kerültem ki a képből, mert gyenge vagy tapasztalatlan voltam, hanem mert valaki úgy döntött, hogy én feleslegessé váltam a saját stabilitásának érdekében. Az a férfi, aki bevezetett ebbe a világba, tudta, hogy mit érzek. A figyelme nem felém vagy Linda felé irányult, hanem magára a helyzetre. Nem avatkozott közbe, nem javította ki a történetet. Ez nem elhagyás volt, hanem megfigyelés. Ha meg kellett volna mentenem magam, akkor nem tartoztam ide. Először nem magamban kerestem a hibát, a csalódás nem azt bizonyította, hogy tévedtem a bizalommal, hanem azt, hogy a bizalom ára túlságosan is magasra szökött. Újra nem konfrontálódtam vele, nem védekeztem. Csak annyit osztottam meg, amennyi feltétlenül szükséges volt, és mindent dokumentáltam. A munkámra összpontosítottam, amelyet nem lehetett könnyen eltéríteni. Abba hagytam a szövetségek keresését, és elkezdtem a megkerülhetetlenséget építeni. Az ajtó, amire nem is tudtam, hogy támaszkodom, hirtelen becsukódott, és ahogy ez megtörtént, a struktúra stabilabbá vált. A nap végén elfogadtam a veszteséget anélkül, hogy jóslatokká változtattam volna. A bizalom valóban összeomlott, de nem minden, ami összedől, igényel újjáépítést. Néhány dolog azért hullik szét, mert már nincs rá szükséged. Ha ez az út azt kívánta tőlem, hogy társak nélkül járjak, akkor meg fogom tenni. Megtanultam, hogy milyen árat kell fizetni a biztonság feltételezéséért, és ezt nem akartam újra megfizetni. A csalódás után nem történt semmi drámai, éppen ez volt a legnehezebb. Nem voltak összecsapások, nem kellett tisztázni a dolgokat, nem voltak jelenetek, amik reakciót igényeltek volna. A változás csendesen, a kihagyásokon keresztül jelentkezett. Már nem voltam automatikusan benne a beszélgetésekben, amelyek a munkát előre vitték. Az emberek nem kerülték el a társaságomat, de nem is vettek körül. Az a tér, amit elfoglaltam, egyre vékonyabbá vált, ideiglenessé, amit túl jól ismertem. Ez a kellemetlen érzés jobban nyomasztott, mint a csalódás önmagában. Már megéltem ezt a csendes, peremvidéki létet, ahol elfogadtak, de soha nem gyökereztem meg. Gondosan dolgoztam, nem ambícióból vagy félelemből, hanem mert a pszizitás volt az egyetlen dolog, ami megakadályozott abban, hogy eltávolodjak. Minden egyes elvégzett feladat bizonyította a kompetenciámat, de egyúttal azt is megmutatta, mennyire könnyen tűnhet el a kompetencia, ha nem ismerik el. A történet mélyén, ahol a szavak súlya és a cselekedetek jelentősége találkozik, egy különös változás vette kezdetét. A visszavonulás érzése természetesnek tűnt, a testem már ismerte ezt a teret. Időnként észrevétlenül visszacsúsztam a régi szokásaimhoz, mintha csak kisebbé akartam volna válni, a hatékonyságot választva a láthatóság helyett, a csendet a súrlódás ellenében. A valódi veszély nem a szétesés volt, hanem az elfogadás. Egyszer már túléltem így, és azt gondoltam, hogy meg tudom ezt újra tenni. De ez a felismerés inkább fenyegetésként hatott rám. A változás pillanata váratlanul érkezett, egy olyan értekezleten, ahol csak szokásos, rutinszerű zajokra számítottam. Nem volt előre bejelentve, de valaki leült mellém az üres székre. Nem tűnt szándékosnak, nem volt ünnepélyes. Nem nézett rám, és nem is jelezte, hogy mit akar, csak leült, és folytatta a beszélgetést, mintha a magányom sosem létezett volna. A neve Jonathan volt. Idősebb volt nálam, és módszeres módon beszélt, a szavakat úgy mérte, ahogyan mások az időt. Volt egy szokása, hogy kétszer megkopogtatta a tollát a noteszén, mielőtt bármit is leírt volna, mintha csak megerősítette volna magának, hogy a gondolat érdemes a megőrzésre. Először nem néztem rá, inkább a táblára, a jegyzeteimre, bármire figyeltem,
ami elterelhette a figyelmemet a gesztustól. A közelség nem mindig jelent összhangot, ezt a leckét már túl sokszor megtanultam. Mégis, tény maradt, hogy valaki választotta, hogy közel álljon hozzám, amikor nem kellett volna. Ez a választás megváltoztatta a szoba légkörét, és a hatás sokáig érezhető maradt a találkozó után. Nem köszöntem meg neki, és nem is kerestem a kapcsolatot. Nem akartam, hogy egyetlen aktus tranzakcióvá vagy kötelezettséggé váljon. A bizalom, ha egyszer megrongálódik, nem áll össze gyorsan, de a helyiség érezhetően más lett utána. Nem melegebb, csupán kevésbé üres. A megerősítés később érkezett, beszélgetés nélkül. Egy döntés körvonalazódott, amely látható tulajdonjogot igényelt, nevekkel és pozíciókkal. Amikor megláttam a nevemet, nem mellékesen vagy minősítve, hanem szándékosan, az első reakcióm a kétkedés volt. Senki sem kérdezte meg, hogy kényelmesen érzem-e magam a nyilvánosság előtt. Senki nem figyelmeztetett, egyszerűen megtörtént, nyíltan, úgy, hogy a visszavonás zavarba ejtővé vált. Jonathan a hitelességét az enyém mellé helyezte, anélkül, hogy bármit is kért volna cserébe. A reakcióm nem érzelmi volt, hanem fizikai. Egy rövid feszülés a bordáim alatt, mintha a testemnek időre lett volna szüksége, hogy feldolgozza azt az érzést, hogy valaki más választása tartja a helyén. Egy helyben maradtam, figyelve a szék súlyát alattam, hagyva, hogy a pillanat ceremónia nélkül múljon el. Mások észrevették a változást, a pillantásokban megakadtak a megjegyzések, amelyek nem teljesedtek be. A körülöttem lévő narratíva finoman, de határozottan változott. Már nem voltam könnyen eltávolítható tényező. Linda, aki korábban aláásott, teljesen elkerülte a tekintetemet, a jelenléte úgy zsugorodott, hogy ahhoz nem volt szükség kommentárra. Nem éreztem benne elégtételt, csupán a mérleg megváltozott. Ami a legjobban megdöbbentett, az a támogatás tisztasága volt. Nem voltak elvárások, nem voltak meghívások, hogy magyarázkodjak. Amikor később beszéltünk, a munka, a határidők, a következő lépések voltak a téma, semmi személyes, semmi szimbolikus. A faggatózás hiánya egy olyan biztonságot teremtett, aminek a nevét nem tudtam volna megmondani. A csend és a megértés hiánya között találtam meg a lélegzéshez szükséges teret. Léteztem, anélkül, hogy bármilyen történetet kellett volna mesélnem, vagy hogy igazolnom kellett volna magam. Ez a tiszta egyszerűség stabilabbá tett, mint bármilyen megnyugtató szóval találkoztam volna. Először értettem meg, hogy nem minden támogatás igényel közelséget, néha elég, ha csak eltünteti a törlés fenyegetését. Kapcsolataink precízek és határozottak maradtak. Az eredményekről beszéltünk, nem pedig a vallomásokról, és ez a határvonal szándékosnak érezte magát, védelmezőként, nem pedig távolságtartóan. A munka vált a közös nyelvünké, és ebben a közegben a világosság felváltotta a körültekintést. Ahogy teltek a napok, a helyem egyre biztosabbá vált. Nem kellett bejelentenem, hogy ott vagyok. Egyszerűen csak ott voltam, és a kizárásomhoz már magyarázatra lett volna szükség. Senki sem mondta ki, hogy tartozom oda. Nem is kellett. A kihívás hiánya elegendő volt. Az a hely, amit elfoglaltam, már nem ideiglenes volt. Nem kaptam meg, hanem egyszerűen csak elvettem. A következő felismerés csendes, de határozott volt. Nem volt szükségem tömegre. Egyetlen ember, aki a megfelelő pillanatban választotta a szövetséget, többet változtatott meg, mint egy szoba tele óvatos semlegességgel. A számítás egyszerű volt, 10 ember, aki a biztonságot választotta, nem nyomhatta el azt az egyet, aki hajlandó volt ott állni, ahol számított. A nap végére nem történt semmi drámai. Nem voltak kibékülések, nem voltak nyilatkozatok, de a kiszolgáltatott szág, ami a csalódás óta nyomomban járt, eltűnt. A helyén valami stabilabb és tartósabb jelent meg. Tudtam, hol ülök, tudtam, hogy a nevem ott a helyén van, és tudtam, hogy már nem kell próbálkoznom, hogy kiderítsem, mi történne, ha eltávolítanának. Nem mentett meg senki.
Nem voltam megváltva. Egyszerűen csak ott voltam, és ezúttal valaki úgy döntött, hogy nem lép el. A változás nem jelentette be magát, csendesen helyezkedett el, mint egy bútordarab, amit átrendeztek, míg nem figyeltem. Elég diszkrét volt ahhoz, hogy senki ne tudja megmondani, mikor történt, de elég szilárd ahhoz, hogy mindenki alkalmazkodjon hozzá. Mindezek után már nem voltam hiányzó elem, és az emberek nem léptek át rajtam. A nevem ott volt, ahol lennie kellett. Nem kiemelve, nem aláhúzva, csupán jelen. Az emberek elkezdtek kérdezni a véleményemről, nem ünnepélyesen, nem tiszteletteljesen, hanem egyszerűen feltételezve, hogy a válaszom ott a helyén van. Akkor értettem meg, hogy a hatalom nem mindig érkezik engedéllyel. Néha egyszerűen azért van jelen, mert senki sem kérdőjelezi meg, hogy miért vagy már ott. Nem voltam előnyben részesítve, nem voltam védve, ha volt is, az figyelem utilitáriusnak tűnt, mintha eszközzé váltam volna, amit szívesen használnak, mert működött. Ez elegendő volt. Túl sokáig tévesztettem össze a meleget a biztonsággal. Ez most más volt, strukturális. Nem éreztem magam ünnepeltnek, de éreztem, hogy a helyemen vagyok, és ez a stabilitás megváltoztatta, ahogyan magamhoz álltam. Kevesebbet beszéltem, óvatosabban választottam meg a szavaimat, és abba hagytam, hogy megpróbáljam kitalálni, mit akarnak az emberek tőlem. A talaj a lábam alatt már nem tűnt kölcsönzöttnek. Az új konfliktus dráma nélkül érkezett, professzionalizmusba és udvarias elkerülésbe burkolva. Egy döntés kellett hozni, egyet, aminek valós következményei voltak, és nem volt tiszta megoldás. A beszélgetés egyre inkább körbejárta a témát, mint egy jól begyakorolt tánc, ahol senki sem akarta magára vállalni a felelősséget. A kockázat szinte tapinthatóan lógott a levegőben, elismerve, de mégis érintetlenül hagyva. Figyeltem, ahogy azok, akik régen magabiztosan beszéltek, most óvatosan hátradőltek, védve a kényelmesen megteremtett hírnevüket. Linda feltűnően semleges maradt, csak annyit mondott, hogy látszólag részt vegyen a beszélgetésben, de ügyelt arra, hogy soha ne álljon túl közel a problémához. Ez a távolságtartás stratégiai lépés volt, egyfajta megbízhatóság megőrzése anélkül, hogy valóban megérdemelte volna. Évek alatt tanultam meg felismerni ezt a viselkedést, amikor mások a biztonságot választották a tartalom helyett. Ami meglepett, nem Linda kerülése volt, hanem az, hogy ez mennyire már nem érintett. Már nem vártam az ő jóváhagyását vagy a hibázását, inkább azt figyeltem, hogy milyen teret hagy maga után. Abban a pillanatban rájöttem, hogy az asztal körüli habozás nem a bizonytalanságról szólt, hanem a következményektől való félelemről. Mindenki a kívánt eredményt akarta, de a nyilvánosság vállalása nélkül, a sikert anélkül, hogy aláírná. Az a rés, ami a szükséglet és a hajlandóság között volt, ahol a lehetőség lakozott. Éreztem, hogy ez belém telepedik, nem izgalomként, hanem tisztánlátásként. Ha előrelépek, nem lesz taps és támogatás sem, ha viszont visszahúzódom, megerősítem, amit néhányan még mindig sejtettek, hogy csak akkor tartozom ide, ha a körülmények kedvezőek. Nem kértem engedélyt, nem fogalmaztam meg a döntésemet bátorságként vagy szükségletként, egyszerűen csak kijelentettem, gráteszem a nevem. A szavak nem visszhangoztak, nem is kellett. A szoba újra alkalmazkodott, ezúttal észlelhetőbben. Senki sem tiltakozott, senki sem sietett segítséget ajánlani. Néhány arc meglepetséget, mások megkönnyebbülést tükröztek. A felelősség megtalálta a gazdáját, és ez önmagában elegendő volt ahhoz, hogy megváltoztassa a légkört. A lényeg nem az volt, hogy önként jelentkeztem, hanem hogy mindezt magyarázat nélkül tettem. Innentől a munka másképp haladt. Nem újítottam meg rendszereket vagy cselekedtem drámai módon. Apró változtatásokat eszközöltem, amelyek elmozdították a hangsúlyokat és átrendezték a prioritásokat. A változások elég finomak voltak ahhoz, hogy eljárásinak tűnjenek, de elég élesek ahhoz, hogy megváltoztassák az eredményeket. A szabályokat pontosan követtem, ami lehetetlenné tette döntéseim megkérdőjelezését anélkül,
hogy a struktúrát magát is megkérdőjeleznék. Néhányan elvesztették azokat az előnyöket, amelyekre eddig támaszkodtak, olyan juttatásokat, amelyek sosem voltak garantálva, de régóta megkérdőjelezhetetlenek. Semmit sem vettek el tőlük közvetlenül, csupán megállt az, ami korábban feléjük áramlott. Azonnali és zavaró hatása volt ennek. A beszélgetések elhaltak, amikor beléptem a szobába, nem félelemből, hanem újra strukturálásból. Az emberek figyelmesebben nézték az eseményeket, mérlegelték a szavaikat, igazították a stratégiáikat. Linda, aki korábban dominálta a megbeszéléseket, most kizárva találta magát az eszmecserékből. A találkozók nélküle haladtak tovább, nem büntetésként, hanem hatékonyságként. Nem volt bejelentés a leépítésről, nem volt konfrontáció, amire mutathattak volna, csupán egy sor kihagyás, ami hangosabb volt, mint bármilyen vád. Ami a legjobban megdöbbentett, az a csend volt. Senki sem hirdette a sikert, senki sem ellenkezett nyíltan. A csend, ami körülvett, valójában egyfajta reakció volt. Az események menete lassan felfedte az emberek hűségét, ahogy a tehetetlenség kiváltotta a változásokat. Amikor a lendület megfordult, sokan, akik eddig támaszkodtak rá, hirtelen megálltak. Nem kellett látnom senkit elesni ahhoz, hogy érezzem a helyzet egyensúlyának megváltozását. Éreztem azt a döntéseimnél, amelyek már nem igényeltek vitát, és azt is, hogy a nevem súlya, amit máskor meg kellett védenem, most önállóan is érvényesült. Először értettem meg, hogy a bosszú nem feltétlenül igényel konfrontációt, nem követeli meg a megemelt hangokat vagy a morális győzelmeket. Néha csupán annyiról van szó, hogy megszabadulunk a függőségtől. Korábban azt hittem, hogy az a lényeg, hogy valakinek éreztessem a fájdalmat, amit okozott. Most azonban rájöttem, hogy a mélyebb hatalom abban rejlik, hogy már nem is szükségem van rájuk. A függőség hiánya sokkal nagyobb sebet ejtett, mint bármely vita valaha is tudott volna. Az a férfi, aki először adott nekem keretet, ez idő alatt keveset szólt. Jelenléte állandó maradt, figyelmesen figyelve, mintha egy folyamatot nézett volna, ami éppen végbe megy, nem pedig irányította volna azt. Amikor mégis megszólalt, további hatalmat adott át nekem, kommentár nélkül egy csendes elismerés, hogy a szerep, amit betöltök, már nem ideiglenes. Mások is észrevették, hogy a hatalom, ha egyszer asszertálódik, hajlamos maradandóvá válni, ha szokássá alakul. Nem éreztem késztetést, hogy igazoljam magam. Az a vágy, hogy megértsenek, hogy helyrehozzam a félreértéseket, elhalványult, ahogy a pozícióm megszilárdult. Túl sok időt töltöttem el azzal, hogy magyarázkodjak olyanoknak, akik már eldöntötték, ki vagyok. Most az önigazolás feleslegesnek, sőt, terhesnek tűnt. Az értelem nem volt kötelező, a relevancia viszont annál inkább. Minden alkalommal a relevanciát választottam. A végére annyira megváltozott a rend, hogy senki sem kérdőjelezte meg a helyemet. Volt egy helyem, ami nem volt felajánlva, és nem kellett megvédenem, egyszerűen létezett. Jogom volt aláírni a döntéseket, nem mint kiváltság, hanem mint funkció. Akik korábban a középpontban lebegtek, most inkább körülöttem keringtek, nem tudva, mikor történt a változás, de visszafordítani nem tudták. Az ő zűrzavarukban nem volt elégtétel, csupán megerősítés, hogy a rendszer most már felismerte azt, amit korábban nem. Nem éreztem diadalmasnak magam, inkább megnyugtatónak. A káosz, ami valaha meghatározta a helyemet a világban, lassan átadta helyét valami csendesebb és ellenállóbb dolognak. Nem voltam ideiglenes, nem csupán egy helyettesítő. A struktúra része voltam, és ez a tény nem függött senki jóváhagyásától. A rend nem erőszakkal vagy vitával alakult ki, hanem a jelenlét és az álhatatosság által. Először tudtam, hogy ez a hatalom meg fog maradni. Amikor ez a tudás a kezeim közé került, nem olyan érzés volt, mint amilyennek az emberek elképzelik. Nem éreztem hirtelen diadalt, amikor rájöttem, mennyi hatalom van most már nálam. Nem volt ott az elégtétel sürgető érzése.
Csendes volt, szinte hétköznapi, mint amikor felfedezel egy ajtót, amit évekig nyomtál, de most már nem zárva. Aláírhattam, amikor aláírásokra volt szükség, a hangom irányította a beszélgetéseket erőfeszítés nélkül. A döntések előre haladtak, nevemmel együtt, nem díszítő elemként, hanem súlyként. A körülöttem lévő káosz elhalványult, és helyette valami stabil és jellegtelen bontakozott ki, és ebben a stabilitásban megnyugvást éreztem. A nyugalom, ami váratlanul rám telepedett, egy egészen új érzést hozott magával. Azt hittem, hogy a múlt emlékei valamilyen módon még mindig kísérteni fognak, hogy a fájdalom és az elégedetlenség árnyéka továbbra is velem marad. De ehelyett távolságot éreztem, mintha a szükségesség, hogy bizonyítsak bármit is, elhalványult volna, és helyét egy olyan tisztaság vette át, amit még sosem tapasztaltam. Már nem harcoltam a térért, egyszerűen foglaltam. Ez a különbség mindent megváltoztatott abban, ahogyan a napjaimat éltem, abban, ahogyan hallgattam, ahogyan választottam, mikor szóljak és mikor maradjak csendben. Az alkalom, ami erre a megváltozott állapotra rátalált, a rutinnak álcázva érkezett. Az íróasztalomon egy dokumentum landolt, a sok közül. Azonnal éreztem, hogy a benne rejlő lehetőségek világosak. Egyetlen aláírás, egy rövid jóváhagyás, és hatással lehetnék egy olyan kimenetelre, ami csendesen, de határozottan hullámokat verne a rendszerben. Az akció törvényes, védhető, sőt, néhányan még ünnepelni is fogják. Senki sem kérdőjelezné meg a jogomat, hogy ezt megtegyem, néhányan talán még várták is tőlem. A döntést leginkább Linda érintette, akinek választásai egykor szűkítették az én utamat, aki számításai révén elment mellettem anélkül, hogy bocsánatot kért volna. Azonnal nem reagáltam, a dokumentumot félretettem, és folytattam, amit éppen csináltam, miközben éreztem, hogy a pillanat a figyelmem szélén lebeg. A választás nem ijesztett meg, inkább érdekelt. Nem azért, mert mit tenne vele, hanem mert mit kérne tőlem. Ez volt az a pillanat, amire az emberek hivatkoznak, amikor az igazságról, a helyreállított egyensúlyról beszélnek. Könnyű lett volna az akciót elkerülhetetlennek, sőt, igazságosnak beállítani. A rendszer konfliktus nélkül fogadná be. Ami visszatartott, az nem a könyörület vagy a külső kényszer volt, hanem egy kérdés, amit nem tudtam elkerülni, ha ezt megteszem, ki leszek utána. Nem elméletben, nem a nyilvános észlelésben, hanem a saját életem csendes folytonosságában. Oly régóta vártam már arra, hogy ne legyek mások döntéseinek szeszélye. Számtalanszor elképzeltem már ezt a fajta hatalmat, és most, hogy valósággá vált, nem éreztem úgy, hogy ez bármiféle beteljesülés lenne, inkább egy útelágazásként éreztem. Emlékek bukkantak fel, nem hirtelen villanások formájában, hanem mint egy folyamatos háttérzaj, az elutasítás, a címkézés, az, hogy kényelmetlensébbé redukálnak, akit könnyedén félre lehet állítani, következmények nélkül. Felismertem a megszokott kísértést, hogy megfordítsam a szerepeket, hogy a hatalom válaszoljon a fájdalomra, az egyetlen nyelven, amit úgy tűnt, ért. Az a tudat, hogy kisebbnek érezhetném őt, szédítő volt a maga egyszerűségében. A hatalom szabadon kínálta ezt a lehetőséget, nem követelt indoklást, de az sem, hogy élnem kell vele. Röviden találkoztam Lindával, nem azért, mert tartoznék neki valamivel, hanem mert a tisztázás fontos, amikor a döntések súlya nagy. A beszélgetés hatékony volt, drámától mentes. Gondosan beszélt, hivatkozva a nyomásra és a korlátokra, a múlt döntéseit szükségszerűségként keretezve, nem pedig árulásként. Nem volt érdemes bocsánatkérés keresni, csak egy észszerűnek tűnő magyarázat. Figyelmesen hallgattam, nem szakítottam félbe. Nem vitatkoztam, nem is javítottam ki a tényeket, és nem számoltam be a választásai áráról. A csend abban a pillanatban tűnt az egyetlen válasznak, ami nem hívta volna elő a konfliktust. A nap már alacsonyan járt, amikor Linda befejezte a történetét, amelyet köré szőtt. Várakozva nézett rám, talán egy reakcióra számítva,
talán a következmények elviselésére készülve. De én nem adtam neki semmit. Megköszöntem neki az idejét, majd otthagytam a beszélgetést, ahol volt. A konfrontáció hiánya jobban zavarba hozta, mint a düh. Láttam, ahogy az arca megfeszül, ahogy a kérdések, amelyeket nem tett fel, a levegőben lógva maradtak. Valamit elvettem tőle anélkül, hogy megérintettem volna, a képességet, hogy a narratíva középpontjába helyezze magát. Ismét a dokumentumhoz tértem vissza. A döntés, amelyet hozhattam, változatlan maradt a találkozónk után. Átgondoltam, mennyire könnyű lenne aláírni és tovább lépni, mennyire hatékony, ha a rendszer saját értelmezésében folytatná az utamat. De valami megváltozott. Az a vágy, hogy beavatkozzak, most nehezebben nehezedett rám, nem azért, mert helytelen lett volna, hanem mert egy olyan énemhez kötne, amire már nincs szükségem. Túl sok évet töltöttem azzal, hogy reagáljak, és hogy magam a kár ellenében határozzam meg. Nem akartam, hogy az életem következő fejezete körülötte szerveződjön, még a bosszú árnyékában sem. Így hát nem tettem semmit. Nem írtam alá, nem telefonáltam, teljesen eltávolodtam a folyamattól, hagyva, hogy az a saját pályáján haladjon tovább. Az események úgy bontakoztak ki, ahogy mindig is fogják, szélesebb erők és csendes számítások formálásában. Linda befolyása egyébként is csökkent, pozíciója olyan mechanizmusok által erodálódott, amelyekhez nekem semmi közöm nem volt. Nem mutathatott rá az én kezemre, nem vádolhatott meg beavatkozással. A rendszer előre haladt, közömbösen és alaposan. Az emberek körülöttem érzékelhetően reagáltak, de finoman, senki nem dicsérte a visszafogott szágomat, senki nem kommentálta a választásomat. A változás abban rejlett, ahogyan a későbbi döntéseimet fogadták, kevesebb kérdés, kevesebb kételkedés. A bizalom, a gyakorlati fajta, lassan elkezdett összegyűlni a csendem körül. Az emberek megértették, hogy nem érdekel, hogy az autoritást fegyverként használjam. Ez a megértés sokkal nagyobb súlyt hordozott, mint bármilyen drámai igazságossági kijelentés valaha is. Az a férfi, aki az elején irányított ebben a világban, észrevette, ahogy mindig is tette. Szó nélkül, csak átadott nekem több felelősséget, egy csendes elismerés, hogy a próbát teljesítettem. Az ő bizalma nem szavakban nyilvánult meg, nem is volt rá szükség. A munka maga volt a megerősítés, a szavakkal ki nem mondott megállapodás, hogy készen állok arra, hogy megtartsam azt, amit kaptam, anélkül, hogy ez definiálna engem. Elgondolkodtam, mennyire más ez a pillanat, mint ami ennek a legrosszabb éjszakáim során elképzeltem. Valaha azt hittem, hogy a gyógyulás látható következmények formájában érkezik azok számára, akik bántottak. Azt gondoltam, hogy a szabadság azt jelenti, hogy látom őket szembesülni azzal, amit tettek. Most, itt állva, megértettem, mennyire szűk volt ez a látásmód. A büntetés talán rövid időre egyensúlyt hozott volna, de a múltba kötött volna, a saját növekedésemet az ő hanyatlásukkal mérve. Nem bocsátottam meg nekik, a megbocsátás nem volt a cél. Ahogy az évek során egyre inkább távolodtam a múltamtól, megtanultam, hogy a felelősség alól való felmentés sokkal inkább egy belső döntés, mintsem egy külső elvárás. Választásom a szétválás mellett szólt, egy tiszta határvonal, amely nem igényelt ünnepélyes ceremóniát. Nem vittem magammal őket, sem ellenségként, sem mérföldkőként, sőt, még leckeként sem, amelyeket újra kellett volna tanulmányoznom. A döntés, hogy elengedem őket, nem volt sem nemes, sem nagylelkű, csupán praktikus. Más dolgok vártak rám. Amikor végre becsuktam a fájlt, és félretettem, a mozdulat határozott volt, nem azért, mert valami drámai véget ért, hanem mert ez volt az utolsó pillanat, amikor megengedtem, hogy a választásaik befolyásolják az enyémet. Nem bocsátottam meg, nem felejtettem, egyszerűen csak nem vittem őket magammal. Ahogy előre léptem, a súly, amit évek óta cipeltem, elkezdett lazulni. Nem azért, mert igazságot szolgáltattak, hanem mert már nem volt rá szükségem.
3 év telt el azóta, hogy először aludtam olyan helyen, ami nem volt otthon. A munka, amit végeztem, megváltozott, a címem is más lett, a szobák, ahová beléptem, már meghívást igényeltek, amelyeket nem adtak könnyen. Az életemnek megvolt a ritmusa, ami már nem sokkolt, a reggelek sürgetés nélkül érkeztek. Felébredtem, felöltöztem, kávét öntöttem, és átnéztem a napot anélkül, hogy kimeneteket kerestem volna vagy felkészültem volna a váratlanra. Semmi sem tűnt drámainak, és ez volt a lényeg. A béke már nem valami, amit a kedvező körülményekből kölcsönöztem, hanem az alapállás, ahová visszatértem, még akkor is, ha a nap bonyolultá vált. Már nem védekeztem, nem alkuttam meg a létezésem jogáért abban a térben, amit elfoglaltam. Valaki megkérdezte, hogy maradhatok-e tovább, mint ahogy terveztük, még egy megbeszélés, még egy igazítás, mielőtt tovább lépnénk. Megnéztem az időt, és azt mondtam, nem. Nem azért, mert nem tudtam, nem azért, mert fáradt voltam, egyszerűen csak nem akartam. Nem magyaráztam el magam, senki nem kérdezett. A beszélgetés folytatódott megállás nélkül, mintha a visszautasításom egy egyszerű tény lett volna, nem pedig egy jóváhagyást igénylő kérés. Utólag vettem észre a feszültség hiányát, ahogy a csend észlelhetővé válik, miután a zaj elült. Az utazás meghívása ünnepélyes keretek nélkül érkezett. Nem jutalomként, nem szimbólumként, csupán a munka egy kiterjesztéseként, amely utazást is magába foglalt. A jaktot nem írták le különlegesnek, csupán annyit jelentett, hogy a beszélgetések folytatódnak, és a döntések megszülethetnek anélkül, hogy megzavarnának minket. Elfogadtam, összepakoltam, amire szükségem volt, és a többit otthagytam. Az utazás nem érkezésnek tűnt, hanem folytonosságnak. A vízen eltöltött napok egyenletes ritmusba rendeződtek, megbeszélések, közös étkezések, hosszú csendek, amelyek nem igényeltek kitöltést. Európa lágyan suhant el mellettem, a partvonalak megjelentek és eltűntek anélkül, hogy sürgettek volna. Néha a fedélzeten álltam, kezeim a korlátokon pihentek, nem azért, hogy lássanak, hanem mert a levegő ott jól esett, abban a térben tartoztam, egyszerű okból. A nevem a munkához tartozott, ami összehozott minket. Azonban hamarosan észrevettem a zavart, mielőtt a felismerés bekövetkezett volna, egy rövid habozás a figyelem áramlásában. A szüleim álltak egy rövid távolságra, egyértelműen, amint a szemem alkalmazkodott. Gondosan, bizonytalanul néztek ki, igyekezve, de nem kényelmesen, inkább vendégek voltak, mint résztvevők. Az idő megváltoztatta őket, de vajon hogyan? Ahogy beléptem a szobába, azonnal feltűnt, mennyire megváltozott minden. Az emberek, akikkel régen együtt jártam, most furcsa, idegen arcok voltak, akik alig hordoznak magukban hatalmat vagy tekintélyt. Különösen éreztem a testvérem hiányát, ami szinte az első dolog volt, amit észrevettem. Nem tudtam, hogy eljönni választott-e vagy egyszerűen nem értesítették. De a hiánya önálló válasz volt, egy csendes elismerés, ami már nem igényelt reakciót. Néhányan a teremben körbenéztek, mintha valami ismerőst kerestek volna, amihez vissza tudnának kapcsolódni. Amikor a szemünk találkozott, először zavarodott szág, majd hitetlenség fogta el őket, amely aztán pánikká vált. Tudták, ki vagyok, és láttam rajtuk, ahogy próbálják elhelyezni magukat egy olyan hierarchiában, amely már nem létezett. Különösen óvatosan közelítettek felém, mintha nem is tudnák, van-e joguk ahhoz, hogy közelebb jöjjenek. Én viszont ott álltam, nem mozdulatlanul, hanem biztosan, várva, hogy mit mondanak. Amikor kimondták a nevemet, a hangjukban ott volt a kételj, a hatalom hiánya. Próbáltak apróbb beszélgetést kezdeményezni, de az üres frázisok csak még inkább hangsúlyozták, mennyire nem illenek ide. Az aránytalanság mindkettőnk számára világos volt. Most ők keresték a talajt, nem én. Nem emlékeztettem őket arra, amit évekkel ezelőtt mondtak, és nem idéztem fel a múltat, amikor az ajtó becsukódott mögöttem, vagy az azt követő hónapokat.
Nem volt szükség a múlt felelevenítésére. Amikor eljött a szünet, és az elvárás súlya nehezedett ránk, csak annyit mondtam, ami szükséges volt. Jól vagyok. A hangom nyugodt volt, nem volt benne élesél vagy színjáték, a szavak egyszerűen igazak voltak. Nem volt mit vitatniuk, nem volt nyitás, ami révén vissza tudtak volna térni a relevanciájukhoz. Várakozva álltak ott, mintha többre számítottak volna vádra, követelésre, könyörgésre, de én nem adtam nekik semmit. A nyugalom, amit sugároztam, sokkal inkább zavart keltett bennük, mint bármilyen harag valaha tudott volna. Nyilvánvalóvá vált, hogy a gravitáció közepe elmozdult, és ők már nem tartoztak oda. Amikor úgy éreztem, hogy a beszélgetés elhúzódhat, udvariasan elbúcsúztam. Ez a döntés tudatos volt, nem akartam várni a magyarázatokra vagy reakciókra. Megfordultam, és visszatértem abba az életbe, amely zavartalanul folytatódott. A mozdulat véglegességet sugalt, nem drámait, csupán határozottat. Nem néztem vissza, körülöttem a világ továbbra is haladt. A beszélgetések újraindultak, a nevetés felfellángolt, a jakt pedig folyamatosan haladt előre. Senki sem állt meg, senki sem spekulált, a szüleim ott álltak, egy pillanatra elmozdulva, kényelmetlenül, de ezt senki sem vette észre. Már nem voltak a középpontban. Később, amikor egyedül maradtam, az esemény súlya lágyan telepedett rám. Nem éreztem diadalmasnak vagy elégtételt nyertnek magam, amit éreztem, az a tér volt. Az a seb, amely annyira formálta az életemet, most lazult, nem azért, mert foglalkoztam vele, hanem mert már nem irányította a lépéseimet. Nem kellett bizonyítanom, hogy megérdemlem az életet, éltem, és ez már elég volt. A hiba szava felmerült egy pillanatra, ahogyan valaha egy ítéletként visszhangzott. Most viszont kisebbnek tűnt, nyilvánvalóan összefonódva az ő félelmükkel, nem pedig az én valóságommal. Nem volt szükségem arra, hogy átírjam a múltat, egyszerűen abba hagytam a továbbvitelét. A család fogalma, amit megértettem, nem csupán a vérségi kötelékekről vagy a közelségről szól, sokkal inkább arról, hogy ki van jelen az életünkben, ki maradott, amikor a maradás ára van. Azok az emberek, akik mellettem álltak anélkül, hogy magyarázatot követeltek volna, voltak azok, akik igazán számítottak. A többiek pedig már egy olyan fejezethez tartoztak, ami lezárult. Ahogy az este csendesedett, visszatértem a munkámhoz, olyan beszélgetésekhez, amelyek nem igényeltek kontextust vagy bocsánatkérést. Itt a nevem súlyt képviselt, amelyet nem öröklés, hanem következetesség épített fel. A történetem nem egy konfliktussal zárult, hanem azzal, hogy folytattam az utamat. Már nem vagyok az a személy, akit elutasítottak, nem szükségem az ő megértésükre ahhoz, hogy tovább lépjek. Az ő sajnálatuk nem adhat teljességet az életemnek. Amikor az éjszaka végéhez értem, egyszer rápillantottam a telefonomra, ami már korábban elnémítottam. Egy üzenet érkezett egy számról, amelyet felismertem, de nem szándékoztam válaszolni rá, így visszatettem a táskámban. Csatlakoztam a következő, már folyamatban lévő beszélgetéshez, és ott folytattam a munkát, ahol abba maradt. Számomra semmi nem igényelt magyarázatot, semmi szokatlan nem történt. Ha valaha is bélyegeztek meg valami olyannal, ami korlátozni próbált, tudod, hogy a túlélés nem a történet vége. Az igazán élni tudni az a cél, és néha az élés nagyon kicsinek tűnhet. Eldönteni, hol állsz, eldönteni, mikor lépsz tovább, eldönteni, hogy nem válaszolsz, mindez lehetőségek, amelyekkel még itt vagy, és választasz a folytatásra. Hagyj magad után egy nyomot, nem nekem, hanem magadnak, bizonyítékként arra, hogy már nem igényelsz engedélyt ahhoz, hogy létezz.